Köszönöm szépen, Ferenc. Szeretettel köszöntök én is mindenkit itt a Vasutas Művelődési Házban. Óriási szerencse, hogy itt megtartatom ezt az előadást, hála az intézmény vezetőjének és a szervezésnek. Arra a feladatra vállalkoztam, hogy néhány szóban, 2,5 órában összefoglalom itt, hogy mi is történt Kenyában. Ugyanis 3 hetet volt szerencsém kint tölteni Afrika egyik legcsodálatosabb országában. Először is szeretnék egy kicsit bevezetni néhány dolgot, hogy mégis a helyére tudjuk tenni, hogy hol is voltam, meg hogy mit csináltam. Afrika ugye az egy hatalmas kontinens, és Kenya, Kelet-Afrika részén található. Csodálatos állatvilággal, élővilággal rendelkezik. A kenyai köztársaság nem igazán híres sok jó dologról, sajnos igencsak korrupt, az elnök képe gyakorlatilag mindenhol kint van, és erről majd fogok is mutatni dolgokat, nem igazán szeretnek az ott élő emberek valóban ott élni. Angliai gyarmat volt, és ez meg is látszik az országon, az egyik főnyelv az az angol, a másik pedig a szuahéli, és egyéb más 69 nyelv is található, mert az ottani őshonos népek, azok még ezeket a nyelveket beszélik. És nagyon sokan nem is értik meg egymást, azonban az angolok olyan nyomot hagytak az országon, hogy nem csak a nyelvet, de a kereszténységet is bevitték. Így az ott élők 80%-a keresztény, a maradék muszlim, és még egyéb más többnyire ateista vallás is található. A fővárosa az Nairobi. Nairobi itt található. Ugye a repülővel is ide tudunk eljutni, Nairobiban több repülőtér is található. A fő repülőtértől mi igazából nem messze szálltunk meg az első alkalommal. 48,5 millióan laknak itt, egy hatalmas ország Magyarországhoz képest. Képzeljük el, hogy Nairobiban fele annyian laknak, mint Magyarország egész lakossága. 5 millió ember él csak Nairobiban, úgyhogy egy hatalmas országról beszélünk. Ami engem nagyon megdöbbentett, az a pénz nem, ami a kenyai shilling, és az még mindig jobb, mint a magyar forint. Képzeljétek el, 3-szor jobb, mint a magyar forint, úgyhogy szomorú volt számolgatni, miközben Kenyában sárkunyhókban élnek az emberek, meg nincs vízük, meg olyan körülmények között, amit mi el sem tudunk képzelni, és mégis jobb a kenyai shilling, mint a magyar forint. A közlekedés baloldali, ez szintén ugye az angoloktól maradt vissza, ehhez nagyon gyorsan hozzá lehet igazából szokni, az ember egy kis időt is ott tölt. És ami még nagyon érdekes volt, hogy az Egyenlítőn található. Pont itt van az Egyenlítő, direkt egy ilyen képet választottam ide be. Úgyhogy innen, amikor én februárban elindultam, konkrétan -5 fok volt a Ferihegyi repülőtéren, és megérkeztem oda 30 fokba. A legmelegebb időszakban érkeztem meg. A kabáttal azt se tudtam, hogy mit kezdjek. Igazából felesleges volt, elvinnem is magammal, és a legtöbben úgy utaztak oda, hogy már le is rakták valahol még az indulás előtt. A 30 fok és a legszárazabb évszak volt. Ott ugyanis az évszakok nem úgy vannak, mint nálunk, hogy tavasz, nyár, ősz, tél. Amikor elkezdtem levelezni az ottani szervezőkkel és kutatóintézettel, akkor volt is erről szó, én automatikusan azt hittem, hogy hát igen, majd tavasszal megyek. De ők ezt nem értették, és akkor visszakérdeztek, hogy de hogy mi az, hogy tavasz? Hát a március. Hát de az nálunk az a száraz évszak, az a meleg. Ja tényleg, hát ez máshogy működik. És ugye az időzóna volt még nagyon pozitívan meglepő, mert hogy nem annyira eltérő, hiába utazok 10 órát oda repülővel, mégiscsak +2 óra volt a téli időszámításhoz képest. Ilyenkor már a nyári időszámításban csak 1 óra a különbség, és nagyon sokan szeretnek emiatt Afrikába utazni, mert ugye csak délre egy időzónán belül utazik az ember lefelé. Fölül pedig láthatjátok a kenyai zászlót. Érdekes módon hiába nem szeretnek az emberek Kenyában élni, mégis mindenki viseli a zászlót. Nekem is van egy karkötőm, mert hogy a kenyai kollégákkal nagyon barátságos emberek, és rögtön ilyen testvéri viszonyt képesek kialakítani. Nagyon sok ősi törzs él ott, a fő törzs az a Maszáj törzs, és ezért lándzsákat és egy pajzsot láthatunk ott, hiszen a maszályok a harcosságukról voltak híresek, de fogok még róluk beszélni, mert volt szerencsém velük találkozni. Ugye a területe az főként szavannás, így el tudjuk képzelni, hogy az ottani élő világ az a szavannán nyilván megtalálja a helyét. A legmagasabb hegye az a Mont Kenya,
itt található. Nagyon sokan képzelik azt, hogy a Kilimandzsáró az a Kenyában található, de nem. Kenyából látszódik a legszebben a Kilimandzsáró, Afrika legmagasabb hegye. Oda is írtam, hogy 5895 méter, ám a Kilimandzsáró itt található, és az már éppen Tanzánia. Ugye körbeveszik olyan országok, akikkel nem feltétlen vannak sajnos jóba, délről Tanzánia, és északról pedig Szomália határolja, Szomáliával háborúban is áll az ország, innen pedig az Indiai-óceán egy olyan légteret és egy olyan közeget biztosít, hogy igazából csodálatos nyaralóhely lenne, ha maga az ország máshogy intézné a dolgait és máshogy kommunikálna. Két nagy tava van, az egyik a Torotó, azt hiszem, valahol fölírtam, nem is, de ott van Turkána tó, a másik pedig a Viktória tó. Ugye a Viktória tó az nagyon híres afrikai tó, nem is Kenyában található a központja, de a széle az belelóg Kenyába. És az összes folyó, ami az országban van, az beletorkollik az Indiai-óceánba. Ami a legérdekesebb az egész földrajzában és éghajlatában ennek az országnak, az a vulkanikussága. Mert hogy azon kívül, hogy ez az ősi föld olyan vulkanikus területekkel rendelkezik, ez a hegység vonulat itt végig, ezek mind-mind vulkánok voltak. És még mindig aktív vulkánok. Találkoztunk is ilyen vulkánokkal, és ott teljesen természetes az, hogyha van egy kis kipöfögés, vagy füst, vagy meleg forrás tör fel valahonnan, mert ez teljesen természetes. És ugye ezt kutatók kutatják is, meg foglalkoznak vele, hiszen ha megnézitek, akkor itt végig van egy repedés, ez pedig a Rift völgy, a nagy hasadékvölgy, ahol állatok vonulnak, és nagyon sok film készül róla. Sőt, az Oroszlán királyban találkozhattunk már gyerekkorunkban is ezzel, hiszen ugye Mufasa ott hal meg a Rift völgyben, és el is mentünk abba a nemzeti parkba, ahonnan azt gondolják a helyiek, hogy Disney onnan vette az ötletet, hogy ebben a kanyonban fog majd az Oroszlán király meghalni. Az éghajlat pedig úgy alakul ezen a területen, hogy van egy száraz évszak és két esős évszak, van egy hosszabb és van egy rövidebb esős évszak, és ez határozza meg az összes többi tevékenységet. A kutatók azzal is foglalkoznak, hogy ez a hasadék, ez egyre nagyobb lesz. Beszéltem ott egy biológussal, ő Indiából érkezett, most jelenleg Angliában van, de a világot járja, és éppen amikor találkoztunk ott Kenyában, akkor arról mesélt, hogy most érkezett Dél-Afrikából, és a hegyi leopárdokat kutatta, de amúgy 2 hete volt Ugandában, és a gorillákat számlálta az esőerdőbe, de jövőre fog majd menni Indiába, és indiai orrszarvúkat fog számlálni, mert az, amit mi a Wikipédián olvasunk, hogy az indiai orrszarvúnak mennyi a természetes populációja, ezek a kutatók hónapokat dolgoznak azért, hogy azt a körülbelüli számot meg tudják egyáltalán mondani, és az életüket kockáztatják érte. És volt szerencsém egy ilyen emberrel találkozni, és lenyűgözött a történeteivel, majd mutatok is róla képet. Na és ő mondta azt, hogy igen, ő erről tud, és hogy körülbelül a kelet-afrikai rész egy ilyen 50-60 millió év múlva egy újabb kontinens lesz. És ezért olyan vulkanikus ez a terület, itt mérik ugye, hogy a hasadék az mekkora már, nézik azt, hogy a vulkánok szépen beleemelkednek igazából ebbe a hasadékba, és hogy a Viktória tó is majd lehet, hogy le fog szakadni. Minden esetre ez foglalkoztatja a kutatókat, hogy és mikor fog ez megtörténni. De a vulkanikus tevékenységek azok nagyon mozognak, és a magma az föl is tör nagyon sok helyen, ezért olyan vulkanikus kőzetek és ásványok találhatók meg az országban, hogy igazából rettentő gazdag ország lehetne, hogyha ki tudná használni, és nem a fehér ember vagy valaki más használná ki ezeket az országokat. Nagyon sok nemzeti parkkal rendelkezik. Afrikában majdhogy nem az első olyan helyen van, ahol itt például ugye 10% a kenyai területnek nemzeti park. A legnagyobb a Tsavo nemzeti park, az itt található délen, és utána a többi, a Masai Mara, az is nagyon híres, az átlóg Tanzániába, ugye az a maszájokról is kapta a nevét. Nairobi alatt van a Nairobi Nemzeti Park, a Naivasha Nemzeti Park, a Nakuru tó mellett van a Nakuru Nemzeti Park, és ugye az Amboseli, ami nekem nagy vágyam volt, hogyha kijutok oda Kenyába, az Amboseli Nemzeti Park az éppen északra van a Kilimandzsárótól, és egy olyan álomkép volt bennem, hogy eljutok oda Kenyába, és szeretném látni az elefántokat, ahogy így a Kilimandzsáró előtt mennek el.
és sírva fakadtam, mert tényleg láttam. Volt szerencsém ezt látni. Úgyhogy iszonyú gazdag, és ők foglalkoznak azzal, hogy a nemzeti parkokat védjék. A mi nemzeti parkjaink ehhez képest sehol nincsenek, és tök jó, hogy őrizzük, és fontos is, de itt meg olyan nemzeti értékek vannak, hogy lépésről lépésre elképesztő dolgokat találunk, és foglalkoznak is vele. Olyan természetvédelmi szervezetek vannak, amit nagyon sok afrikai ország nem mondhat el magáról. Például Kenyában tiltott a vadászat. Tanzánia dicsekszik a fajaival, de Tanzániában viszont sajnos lehet vadászni bizonyos fajokat, akik veszélyeztetett státuszban vannak. És ezért a kormány támadja is, a tanzániai kormány támadva is van, és ugye most például a fekete orrszarvas programja az is egészen erős, de ettől függetlenül párhuzamosan meg olyan vadászatokat engednek meg, amit más afrikai országban nem is engednek meg, pont emiatt, mert védik őket. És hogy jutottam én ki oda vadállatorvosként? Belekerültem egy olyan csapatba, szerencse is volt, tudás is volt benne, és sok minden közrejátszott, hogy eljuthassak oda Kenyába. Egy olyan program keretein belül, ahol 27 állatorvossal dolgoztunk együtt. A programnak a célja az a biodiverzitás megőrzése, populációfelmérés volt, járványmenedzsmentek kidolgozása, biológiai mintavételek, és legfőképpen kutatómunka volt. Tudatosan választották össze a csoportnak a tagjait önéletrajz, tudás, előzmény, kutatómunkák alapján, és egyszer csak megérkezett decemberben az e-mail, hogy beválogattak ebbe a csapatba. 27 állatorvos közé, 13 országból és 5 kontinensről. Egy olyan tudatosan megszervezett programba, ahol sok hasonló vad, illetve egzotikus állatokkal foglalkozó állatorvos már tett valamit, ami számukra figyelemfelkeltő volt. Az 5 kontinenst úgy kell érteni, hogy Ausztrália, Ázsia, Afrika, Európa, Amerika, és tényleg Kanada, India, Hongkong, Dél-Afrika, Uganda, Kenya, Európából voltak még Finnországból, Olaszországból, Spanyolországról, és én egyedül jutottam ki oda magyarként. Ez az egész úgy kezdődött, hogy az Edinburghi Egyetem, illetve sok más szövetség, illetve állatkert is támogatta ezt a programot, többek között a Torontói Állatkert, vagy a londoni Vadvilágkutató Intézet. Körülbelül 10 szervezet dolgozott össze azon, hogy összehozza ezt a csoportot, és egy olyan programot és olyan munkamennyiséget állítson össze, amiért ez a 27 állatorvos valóban tud tenni, és előrébb tudunk jutni. A program végén minden munkánkról be is kellett számolni, ez egy plusz teher volt rajtunk, hiszen 3 hétig gyakorlatilag folyamatosan dolgoztunk, egyetlen szabad napunk volt, ami természetesen mindenki azzal töltött, hogy eljutott a Kenyába vágyott helyére, én az Amboseli Nemzeti Parkba, úgyhogy már előző este utaztam Nairobiba, hajnal 5-kor indultam, és éjszaka visszaértem, úgyhogy elképesztő pihentető volt ez a 3 hét. Minden esetre úgy indult, hogy képzeljétek el, jelenleg is az Edinburghi Egyetem hallgatója vagyok, ami nagyon furcsa. Ugye meg kellett csinálni a vízumot, már most nincsen vízum ténylegesen csak az afrikai népeknek, hiszen ott ugye félnek, hogyha valaki Afrikából oda megy és ott is marad, akkor az országnak kell eltartani, úgyhogy az afrikaiakat, akik Kenyába vándorolnak, őket sokkal jobban átvilágítják, de bárhonnan máshonnan érkező embereket, azokat egy elektronikus vízum segítségével beengedik. És akkor jött a probléma, hogy hát igen ám, de azért 3 hétig bizony több veszélynek is ki leszek téve. Elküldtek egy ilyen 11 oldalas vagy felelősségvállalási papírt, 11 oldal, ami úgy kezdődött, hogy Kenya háborúban áll Szomáliával, nincsen közbiztonság, nagyon sok a mérgező állat, nagyon sok a veszélyes állat, fegyverrel fogunk dolgozni, vadállattal fogunk dolgozni, de ha bátor vagy és ezt vállalod, írd alá és gyere ki. Jó. Na, de ez kellett egy biztosítás, azért mégiscsak. Főleg azért, mert hogy én úgy mentem ki, hogy akkor itt a TB-m megszűnt, hiszen fizetés nélküli szabadságon tudtam oda kijutni. Pláne kellett egy biztosítás, hogyha valami történik, akkor valamit csináljak. Hát megkerestem a közkedvelt oldalakat, a biztosítás.hu-t, ez itt nem a reklám helye, csak mondom, a netrisk.hu-t, és képzeljétek el, 1 fő, 2 ország, 20 nap, 0 találat. 0 találat.
Hát úristen, hát mi lesz velem? Kimegyek oda Kenyába, bármi történik, és semmit nem fogok tudni csinálni. Felhívtam egy barátomat, akivel még 2018-ban Nepálban voltam, hogy te figyelj, baj van. Ki volt az a hülye, aki biztosított minket Nepálba? Akkor a Himalájára mentünk ugyanis, és ott sem volt túl sok biztosító, aki azt vállalta volna, és képzeljétek, ugyanaz a biztosító vállalta, úgyhogy így lett biztosításom 3 hétre, nem kellett tovább aggódnom ezen. Megkaptam végül a beutazási engedélyemet, és megkaptam a repülőjegyeket is Kenyába. Láthatjátok, hogy 13 óra alatt tudtam oda eljutni, Nairobiba, ugye az a főváros, Amsterdamban kellett átszállni, ott egy pár órát tölthettem el, viszont visszafelé közölték, hogy jó, hát véget ér a program március 6-án, de reggel végzünk, meg kapsz reggelit, de csak estére foglaljatok inkább repülőjegyet, mert hát ki tudja, mi lesz az utakon, ugye? Hát jó. Viszont nem indul éjszaka hazafelé repülőgép, úgyhogy úgy jöttem haza, hogy el kellett először repülnöm Zanzibárba, ott viszont, hogyha nem akarok hajnalba indulni, akkor egy napot ott töltöttem, és akkor utána jöttem haza a következő napon Magyarországra, Budapestre. És akkor hát elindult az utazás, innen már a képek jönnek, mert nem fárasztok senkit tovább az egyéb irodalmi hülyeségekkel. Ugye olyan hideg volt, hogy a KLM repülőnek még fagyott a szárnyán a víz, és fagyállóval kellett lelocsolni, hogy föl tudjunk egyáltalán szállni a repülővel. Ehhez képest ott meg ugye a 30 fokba érkeztünk meg, úgyhogy recsegett az egész repülő. Volt Amsterdamban, nagyon sokféle repülő volt, onnan repülnek az emberek Ausztráliába, Amerikába, Afrika több országába is. Ugye ezek már nagyon nagy repülők, nagyon sok sorral rendelkeznek, és nagyon sok afrikai utazott, ami nagyon érdekes volt. Hozzánk képest ők viszont 4-5 gyerekkel utaznak ezeken a repülőkön 8-10 órán keresztül. Hát ezt el tudjátok képzelni, milyen pihentető volt pláne így utazni. És akkor hát néztem a térképet, hogy hol is járunk, gyakorlatilag ugye a fél földbolygó az át lett utazva, itt kikerültünk nyilván a veszélyes területeket, imádkoztam, hogy lássam az Etnát, hisz akkor tört ki föntről, de nem láttam. Viszont más látta, úgyhogy másnak volt olyan szerencséje, hogy ezt lássa föntről, és akkor megérkeztünk Afrikába. Ott már rögtön fogadott ilyen tiltótábla, jártam Vietnámban korábban medvementőhelyen, ott akkor éppen a H5N1 pusztított, és azokat a táblákat lehetett fotózni, na azóta ez elérkezett Magyarországra is. Úgyhogy ezek mindig érdekes táblák, mert bármikor bármi eljöhet ide. Nyilván itt viszont felhívják az orvadászatra a figyelmet, és nem szabad ugye agyort, meg fegyvert, meg semmi ilyesmit kihozni, bevinni, úgyhogy erre felhívják a figyelmet. Ott várt egy nagyon szimpatikus csávó, aki gyűjtötte az embereket. És nyilván helytelenül írta ki mindenkinek a nevét, de itt van például a finn kollégina és az indiai kolléga, akiket akkor még nem ismertem. Nekem fő szempont volt, hogy SIM-kártyát szerezzek, hiszen tanulva már a korábbi utazásaimból, ez egy létfontosságú dolog, hogy ha kommunikálni szeretnék bárhová, akkor csak úgy tudom ezt megtenni, hogy van egy kenyai számom, amin van internet, van egy hotspot telefonom, amiről megosztom az internetet, és akkor már úgy tudok kommunikálni is, meg egyáltalán nem rabolnak el, hiszen ha bárhová megyek, akkor látom a térképen, hogy merre megyünk, vagy akármit meg tudok nézni, kérdezni, lefordítani. Bár itt mondjuk ez egy pozitív ország volt abból a szempontból, hogy mindenki volt írva angolul, és érthető volt, és lehetett kommunikálni, úgyhogy ez nagyon jó volt. SIM-kártyát azonban nem sikerült szerezni, hiszen átvertek már rögtön a reptéren, úgyhogy ezt majd csak később tudtam megszerezni. A karibu azt jelenti, hogy üdvözlet, néhány szót tudtam csak megtanulni szuahéliül, az egyik az a karibu, mert nagyon kedvesek egyébként az emberek, attól függetlenül is, hogy át akarnak verni, de mindenki üdvözöl. És már rögtön a repülőtéren Gnu csorda, fémből készült szobrok persze, de Gnu csorda fogadott minket, kint pedig egy régi elhagyatott repülő volt, elefántokkal, úgyhogy nagyon szépen meg van csinálva. Ez amúgy az illúzió az országról, már egyébként nyilván nem így néz ki. Nairobiban volt egy gyűjtőtábor, a 27 állatorvost össze kellett gyűjteni a világ minden tájáról. Ugye a kedves, szimpatikus fiatalember gyűjtötte az embereket, és vitte a gyűjtőtáborba, ami egy sátras tábor volt, szépen lámpákkal kivilágítva. Ezek ilyen, fix talapzapra épített sátrak voltak egyébként. Ezek itt varacskos disznószobrok, nem igaziak voltak, hiszen el volt kerítve és fegyveres őrrel volt őrizve, hiszen ez Nairobi külterületén volt, úgyhogy a vadvilág gyakorlatilag a kerítés túloldalán volt.
Volt, aki nagyon élvezte ezeket a lámpákat, a gekkók azok rögtön be is költöztek oda, és ilyen nagyon szép hangulatos volt az egész. A pláne hangulat az volt, ugye, hogy ezek a sátrak, ezek több személyesek voltak, úgyhogy már a bejáratnál mondták nekünk, hogy ki melyik sátorba megy, és ki melyik ágyra megy. Na de sötét volt, voltak lányos sátrak, meg fiús sátrak, nagyon jó, és akkor bemegyünk a sátorba, természetesen vittünk lámpát, de nem akarjuk fölkelteni a többieket, és valahol kéne számot találni az ágyon, tehát mégiscsak fölkeltesz mindenkit, hogyha belépsz a sátorba. És aludtunk végül nem túl sokat, mert közölték, hogy igen, már 6-kor reggeli van, és hát 7-kor indulnunk is kell Nájvásába, úgyhogy írtó gyorsan le kellett dobni a cuccot, elmenni aludni mi hamarabb, aztán röhögtek a hiénák. Hát jó, hát akkor majd később alszunk. Úgy mégiscsak hallgatóztam, hogy mi történik még odakint, ki mászkál, hol mászkál, mit csinálnak, nem jöttek be az állatok, lövés nem hallatszódott, de nyilván ehhez hozzá kellett szokni, és ugye a hangulatát meghozta az egész utazásnak így rögtön az első este. Ez a tó pedig ott volt a tábornak a közepén, a tó partján volt a reggeli, úgyhogy nagyon szépen meg volt csinálva. Reggel csináltam is néhány képet, mielőtt elindultunk, hogy a sátrak hogy néztek ki. Ilyen igazi kis dzsungel hangulata volt az egésznek. Gyönyörű növények is voltak benne, ugye nálunk ezt csak virágboltokban lehet látni, vagy talán a füvészkertben. És akkor indulunk a kutatóközpontba, reggel 7 órakor, mind nagyon jó ország egyébként, mert nagyon sok gyümölcs megterem, így nem volt olyan étkezés, hogy ne adtak volna nekünk dinnyét, mangót, banánt, ananászt, bármit, minden egyes étkezésnél kaptunk ilyesmiket. A hús annyira nem volt megbízható, meg a tej sem, de a többi azért eléggé megbízható volt. Ugye itt van Nairobi, és itt van Naivasha. A mi központunk, a kutatóközpont az Naivashában volt, és Naivasha mellett ugye található egy tó, ez a Lake Naivasha, északabbra a Nakuru tó, ott is egy külön nemzeti park található, és mi gyakorlatilag itt a Naivasha melletti nemzeti parkokban dolgoztunk többnyire. És ott volt a központ, a kutatóközpont. Az utazás, ugye főúton indultunk el. Az utakról azt kell tudni, hogy mindenki azt használja, mert nincs más hely. Az úton megy a gyalogos, ott terelik az állatokat, ott megy a biciklis, ott tolják keresztbe a kocsit, és tök mindegy, hogy hány sávos, még itt azért eléggé konszolidált, mert itt tartják a sávokat, de ez egyáltalán nem jellemző. A táblák azok inkább ilyen tájékoztató jelleggel vannak kirakva, vagy használod, vagy nem, büntetés úgysem jár érte, vagy mész gyorsabban, vagy nem, senkit nem érdekel. A másik, ami rögtön feltűnt, hogy mindenhol állnak az emberek. És megkérdeztem, volt 3 kenyai kolléga volt a csapatban, megkérdeztem az egyik kenyai kollégát, hogy de miért? Hogy ők így ráérnek? Hát ez nálunk nem így van, hogy mindig ott ácsorognak az emberek az út szélén. És mondta, hogy hát igen, ez itt így szokás. És azt mondta, hogy ez még hagyjam, mert ők állnak, de nagyon sokan fekszenek, és hogy direkt az út mellett. És számomra ez teljesen érthetetlen volt, mert itt az autópálya, és akkor ott van a domboldal, és tényleg később Naivasához közeledve itt feküdtek az emberek a szélén. De ő se tudta igazából megmagyarázni, de ez itt úgy szokás. Egy ponton álltunk meg, ahonnan egy gyönyörű kilátás látszódott gyakorlatilag a nemzeti parkok legtöbbjére. Itt voltak nyilván eladó sátrak is, ahonnan lehetett venni mindenféle kézműves dolgot. Itt látszódik a Longonot vulkán, ezt később meg is másztam, majd erről is fogok mesélni, erről a túráról. Ekkor még ezt nem tudtam, hogy meg fogom mászni, de itt mutatták, hogy igen, ez is vulkán, meg ez is vulkán, és tulajdonképpen ez itt mind vulkán volt. És hogy itt húzódik mögötte a Rift-völgy. Ugye a nagy hasadékvölgy, amiről meséltem már korábban. Hát igen, a bazárosok, mindenki rögtön a nyakadba megy, hogy vegyél meg mindent, ez a szokásos turistaváró történet. És egy kis életkép, hogy is néz ki, ez itt ki van rá írva, hogy accommodation. Ha valaki kedvet kapna itt rögtön szállásra menni, akkor az ott nagyon-nagyon szimpatikus. És ilyen nagyon sok hotel volt, ami így nézett ki, majd arról is mutatok képet, hogy mégis milyen volt. És akkor megérkeztünk a kutatóközpontba. A kutatóközpont téglából épült épületek voltak, igazából a Naivasha város szélén volt elkerítve, önmaga is egy természetvédelmi terület volt, nyitott kapukkal. Az elején volt csak kapu, hiszen az ember nem mehet be csak úgy, csak az állat. És ezt egyébként jól is csinálták.
Látjátok itt, hogy szellőznek ezek a helyek, nem volt tényleges ablak, mert hogy olyan páratartalom lehet az esős évszakban, hogy az ablakok úgy voltak megcsinálva, hogyha az egyik fedett is volt, a másik oldalon ilyen vágott üvegek voltak, hogy tudjon szellőzni minden, és kint pedig ezek a téglák úgy voltak megépítve, hogy gyakorlatilag egy védelem az állatokkal szembe, és az egész az átszellőzik, átfújja a szél. Itt mindenkit elosztottak, hogy akkor ki hol fog aludni, nagyon rendesek voltak, mert mindenki kapott külön egy egyszemélyes szobát, majd arról is mutatok képet. Ugye ez volt a kutatóközpontnak a neve, Wildlife Research and Training Institute. Itt nem csak állatorvosokat, hanem helyieket is képeztek, hiszen ezek a kutatóközpontok nem csak itt Afrikában, hanem a világ minden táján úgy épülnek, hogy a helyieket képezzék, és egy kicsit tudatosabbá tegyék a természetvédelmet és az állatvédelmet. Hivatásnak tekintette ez a központ is ezt a tevékenységet, ezért az egész program végén a mi előadásainkra is bárki beülhetett és meghallgathatta, illetve végig a program során tele volt hallgatókkal, tele volt tanulókkal, ugye mint harmadik ország, ugye fejleszteni próbálják, és az európaiak támogatják ezeket a létesítményeket. Volt számítógépes terem, egyedülálló módon múzeum volt kiépítve, majd erről is mutatok majd képet. És itt láthatjátok a Rajot, Rajról meséltem azt, hogy ő az a biológus, aki igazából járja a világot, és az életét annak szenteli, hogy adni szeretne azzal, hogy ő kutatja az élővilágot, és egy olyan pozitív hatást tett itt mindenkire, hogy ez a kép azt hiszem mindenki számára, aki itt van, ők mind állatorvos kollégák, Indiából, Kambodzsából, Hongkongból, Kanadából, nagyon pozitív benyomást eltett, és azt hiszem, hogy tartani fogjuk vele a kapcsolatot. Itt láthatjátok az épületet, ugye az már az egyszobás épület, az emeletes épületben a helyiek laktak, akik ott tanultak éppen, hiszen szállást is adnak nekik, illetve a helyi iskoláknak a jellemzője, hogy a tanulóinak ruhát is ad, ugye ez egy nagy dolog, hogy ott valaki ruhát kap. Így a program végén mi is csináltunk egy gyűjtést, hogy aki nem akarta hazahozni a gumicsizmát, munkaruháját, azokat az intézetnek adományoztuk, és ők nagyon örültek annak, hogy támogatjuk őket ezzel, hogy ruházatot adunk számukra. Itt voltak láthatóak a külön kis szobáink, ugye ezek a fürdőblokkok, amik szintén nyitottak voltak. Ez nem viccnek raktam ide, hanem komolyan foglalkozik az intézet azzal is, hogy Afrikában nagyon magas az éces embereknek a száma, és gyakorlatilag ingyen biztosít védekezési lehetőséget, és ezt is egy fontos programnak tekinti ez az intézet. Hát így nézett ki egy kis szobácska az ott lakó kis kutatós kollégáknak. Volt egy ágyunk, volt egy asztalunk és egy egyszerű fürdőszoba. Ugye az érdekes az volt, hogy ez is nyitott volt, a csatornák is nyitottak voltak, és hát Vietnámban is jártam már, úgyhogy egyszer csak kígyó volt benne a WC-be. Úgyhogy tudatosan bezártam mindig a fürdőszoba ajtót, mert nem akartam így járni, sőt, még eleinte épp a bőröndöt is inkább behúztam, mert hát mindig lehetünk többen a szobában. És akkor a múzeum, hát itt olyan értékek voltak, hogy én csak a számot tátottam. Ugye ezek hát számunkra mind citeszes fajok, meg papíros, meg stb. Ők meg így kisétálnak a szavannára, nézd, egy zsiráflábszár, vigyük be a múzeumba, és itt csak ennyit csinálnak, hogy akkor feliratozzák, de legalább már foglalkoznak ezzel, illetve edukálják az ottani embereket, illetve tanítják őket. Láthatjuk azt, hogy leselejtezett múzeumi tárolószekrények vannak bent, ezt szintén adományba kapták, orrszarvúláb, elefánt, meg itt van talán zsiráf is valahol, földi malac, teknősök, amik mind oktatási céllal voltak, és ez egy nagy dolog, értékeljük tényleg, hogy akarnak valamit tenni. És a másik felén meg így az összes többi, amire még nem volt idő elrendezni, de foglalkoznak vele. Illetve volt egy nagyon szép kis kaki bemutató is, azt is feliratozták, hogy melyik kié, melyik belsár kié. Ez pedig a könyvtár, hiszen volt könyvtár, nagyon sok szakirodalommal, és nagyon sok másféle irodalommal is, hogy olvassanak az emberek, tanuljanak az emberek, és voltak is a könyvtárban, tényleg ültek bent tanulók, azok meg ott faracskos disznók, random. Mert van. Mert van, és ott él.
Itt szintén láthatunk egy legelésző kis varacskos disznót, ez pedig a komputerszoba. És nekünk is volt olyan foglalkozásunk, itt éppen egy muszlim vallású tanuló ül, aki aztán gyorsan el is ment, hiszen látta, hogy mi nézzük őt. Volt is olyan foglalkozásunk, ahol itt egy kitörést kellett számítógépen, egy járványkitörést kellett számítógépen lemodelleznünk, és direkt ezeket a gépeket használtuk, és odaültek a helyiek is mellénk, és nézték, hogy hogyan csináljuk. Nagyon-nagyon érdekes volt az egész. Ez pedig egy vizes torony. Van egy film, ami arról szól, hogy a fiú, aki a szelet megfogta, és akkor hogyan sikerült a falujának vizet adni igazából egy szélerőműnek a segítségével, úgy olvasott a könyvtárba, és erről a kútról pont ő jutott eszembe, és ez a film jutott eszembe, azért fényképeztem le. Az első napunkon köszöntöttek mindenkit, nagyon tisztelettudóan, egy termet be is rendeztek nekünk. Itt található az intézetnek az elnöke, a programnak a vezetői, a helyi vezetők, a nemzeti parkoknak a vezetői, és akkor mi ültünk itt állatorvosok, mindenkinek be kellett mutatkozni, hogy miért jött ide, mit csinált itt eddig, és hogy milyen országból érkezett. Amit az igazgató meg is jegyzett, és később még találkoztunk vele a programunk során, és emlékezett bizonyos emberekre, hogy aha, te onnan jöttél, és te azt csinálod, vagy azt csinálod, úgyhogy fontos volt neki, aztán nem sokkal később, percekkel később bele is csaptunk a lecsóba, a zsiráfaltatással és ledöntéssel, úgyhogy nem tartott olyan sokáig a munkanélküli élet. És ami számomra nagyon meghatározó volt, az, hogy az ablakomból már rögtön a szavanna élő világa látszódott. Itt 2 darab digdiket látunk, a világ legkisebb antilopja, a digdik. Nagyon ritkán látják még a helyiek is. Megpróbálom elindítani, hiszen ez egy videó. És mindez csendbe a szobámból. Az első reggelen láthattam, hogy ők hogy vonulnak, hogy legelésznek, hogy nem félnek senkitől. Fantasztikus volt. Ritkán láttam én is életemben eddig digdiket, úgyhogy nagyon nagy hatással volt rám, és szerettem is volna látni. Aztán beindult az élet az ablakom alatt, jöttek az impalák, aztán hozták a kölyküket is, jött a bika is, úgyhogy fantasztikus volt, mert minden lejátszódott az ablakom alatt. Aztán esténként sem volt nyugtom, mert ők jöttek este is, és egyszer arra ébredtem föl, hogy konkrétan az ablakom alatt csak kérődzést hallottam. Valaki jó ízűen döfögött, kérődzött. És hát a varacskos disznók, mert hogy a kutatóközpont mindennapjait meghatározták a varacskos disznók, nem csak ők jártak be a területre, hanem kafferbivajok, zsiráfok, ugye impalák jártak be, néhány thomson-gazella is néha bekerült a területen belőle, de akik igazából nem féltek semmitől és mindent összeszedtek, azok a varacskos disznók voltak, és persze vigyázni kellett velük, sőt, még az első nap meg is mondták nekünk, hogy hát azért este nem menjetek ki, mert azért, ha a kafferbivaj szembe jön, akkor ott nem lesz köszönet benne. És az nagyon érdekes is volt, hogy ők mondták is, hogy itt nem a legveszélyesebb az oroszlán, itt a legveszélyesebb a kafferbivaj, mert az ölni fog, az neked fog menni, agresszív lesz, beledöngöl a földbe, és még utána is. Az oroszlán, ha jól van lakva, elsétálhatsz mellette, mint az asztal, és semmit nem fog csinálni, de a kafferbivaj nem így fog tenni. Érdekes volt az is, ugye a varacskos disznó az természetes módon eszik így, hogy a térdére áll, nehéz a feje és nehéz az agyara, így ő ezt kitalálta magának, úgy alakult a csontozata és a bőre, mindegyik szépen nyugodtan, már kiskorától kezdve szépen így térden állva kúszta végig a területet és lenyírta a füvet. Ez itt konkrétan az étkező mellett van, itt egy pad előtt, nem zavartatták magukat. Ő pedig, mint egy pumba, így szépen végig kocolg az egész területen, nagyon jellegzetes faroktartásával. De egyáltalán nem volt az az érzés, hogy most félni kellene tőlük, mert nem. Éppen diskuráltunk egy
valamilyen aznapi munkánkról, és prezentálnunk kellett azt minden nap, hogyha befejeztünk egy munkát, akkor azt prezentálni kellett, hogy ki mire jutott a munkája során. És egyszer csak így odajött, hogy hát ti akkor most mit csináltok itt? Aztán így elkezdett elhúzódni a finn kolléganő, hogy de szerintem vigyázz, a Kenyai megmondta, hogy ó, hagyjad már, az ide jön. Itt munka közben, ő csak úgy éppen úgy jön. Úgyhogy ők egy ilyen mindennapos élményt nyújtottak ott a kutatóközpontban, mert ott éltek. Az első napi programunk már rögtön a Hell's Gate Nemzeti Parkba készült. Nincsen térkép, ők maguk festik meg a térképet. Itt láthatjátok, ahogy megfestették azt, hogy hogyan is néz ki a Hell's Gate Nemzeti Park. Ugye ez azt jelenti, hogy a pokol kapuja. Azért kapta ezt a nevet, mert annyi vulkanikus tevékenység van ebben a nemzeti parkban, hogy gyakorlatilag napi szintű a kitörés, vagy a füstfelhő már messziről is látszódik. Úgyhogy, és ebben vannak melegvízű források is, de ők ezt lerajzolták, ezt a térképet, és akkor ez alapján mehetsz a nemzeti parkba. Na de nem egyedül, hiszen ezekben a nemzeti parkokban nem lehet egyedül menni, hanem mindenképpen rangerök kísérik, fegyveres őrök kísérik a turistát, vagy bárkit, aki bemegy. Ugyanúgy nekünk is, hogyha valamilyen munkák volt benne a nemzeti parkban, akkor kaptunk magunk mellé egy rangert, és ő kísérte végig a napunkat. A Nemzeti Park bejáratánál már obszidiánt áruló emberek voltak. Az obszidián az a vulkanikus kőzet, ami, hogyha hirtelen a láva megfagy, vagy hát megdermed, mert hideg vízbe kerül, akkor ilyen opálos, fekete, tükörszerű képlet lesz, egy kőzet igazából, és mindenki megpróbált eladni valamit, hiszen ebből próbáltak élni az emberek. Ő obszidián ment föl gyűjteni, és ezt próbálta eladni már a Nemzeti Park bejáratánál. Illetve rögtön a Nemzeti Park bejáratánál egy kis közösségnek a faluja látható. Itt próbálták őket valamennyire elszeparálni, de ők ugye szabadon élnek, ezek a közösségeknek nevezik őket. Például a maszályok is ilyen közösségek, nincsen lenyomatuk az állam számára, nincsen személyigazolványuk, nincsen semmi, születnek, meghalnak, ők maguk élik az életüket, és nagyjából megsatszolni tudják, hogy hányan vannak. A közösségek járkálnak egymás között, ők kommunikálnak is egymással. Most már szivárognak be a városokba, de egyébként megtartják ezt a különvaló életmódjukat. Itt is fogadtak minket természetesen ők is, meg a páviánok is, akik le is lejmoltak mindenkit. Szabadon mászkáltak mindenhol ezek a fekete páviánok, nem a galléros volt, ami a piros seggű pávián, ahogy mindenki ismeri, hanem a fekete páviánok mozogtak. És ilyen dzsippekkel tudtunk menni, ugyanis az utak nyilván murvásak voltak, vagy homokosak voltak, úgyhogy csak dzsippel tudtunk közlekedni a nemzeti parkokban. És akkor hát így néz ki a Hell's Gate Nemzeti Park, ugye itt ketté vált a hegy, bazaltorgonák, ugyanúgy, mint Balatonfelvidéken például, csak egy kicsit nagyobb. És látszódik, ahogy a bazaltorgona ketté vált, látszódik a másik oldalon, és ez képzi a Riftvölgynek a szűkebb részét, ezek a bazaltorgonás vagy vízzel kimosott területek. Ezek nagyon puha kőzetek, könnyen is omlanak, úgyhogy óvatosnak kell lenni a szélén, de az állatok azok nagyon szeretik. Ez a területe Afrikának inkább egy kicsit erdősebb és sziklásabb, de van tényleges, meg jártunk ténylegesen olyan területen, mint a szavanna. Én ezt se hittem volna. Én őszintén azt hittem, hogy oda megyek, és így mindenhol szavanna lesz. Hát nem, hiszen ez az olajfás, ez például megtalálható Magyarországon is, nem egy helyen, domborzatos vidékeken, ahol olajfa van, bokrok vannak, cserjék vannak. Csináltam olyan képet is, ahol meg nem mondanánk, hogy nem az Alföldön sétálgatok éppen, hanem az Egyenlítőn Afrikában, és a növényzetünk nagyon kezd ehhez hasonlítani. Ők fogföldi szirtiborzok, ez is nagyon ritka, hogy valaki kint látja őket. Nagyon szerencsénk volt. Elnézést kérek a képek minőségét, nem mindegyik jó, hiszen nem vagyok profi fotós, és nincs is jó fényképezőm, ezért ezek a színű képek, ezek mind távcsőből készültek, de megoldottam a problémát. Kafferbivajok, itt egy egész csorda, hát láthatjuk, minthogyha így a Mátra lábánál lenne kb. Itt van a kafferbivaj csorda, itt pedig 3 tehén várakozik. Teljesen türelmesek voltak az állatok, hozzászoktak az emberekhez. Nekem volt egy olyan vízióm is, hogy itt úgy azért el van különülve minden. De nem, sőt, az volt a nagyon meglepő, hogy azt is gondoltam egy kicsit, hogy így minden afrikai állat így él mindenhol. De nem. Hanem vannak nemzeti parkok, ahol csak bizonyos fajok élnek,
aztán a másikban megint bizonyos fajok, és akkor a túlnépesedés Afrikában a legnagyobb, 2,5%, azt hiszem még a világ többi részén 1% alatt van, hogy így kezd összeszivárogni az egész. És az ember bemegy az állatok területére, az állatok meg kimennek az emberek területére, nagyon sok a konfliktus is emiatt, és nagyon nagy az orvadászat is emiatt, hiszen ugye ahogy az állatok tönkreteszik az ember munkáját, az emberek, akik nem olyan tudattal állnak hozzá, ők bizony le fogják vadászni az állatokat, és emiatt nagyon sok konfliktus is van. És hát volt is olyan terület, ahol az pont a tó mellett volt, ahol közvetlen a falu mellett csak egy, hát mint a sóstói erdő kb. És akkor jönnek a zebrák, meg a gnúcsorda, meg a zsiráf, és teljesen természetes módon aztán átmegy a főúton mindenki, és sajnos emiatt vannak balesetek. Átmegy a vasútvonalon, szintén vannak balesetek, mert hogy annyira összemosódik ez az egész, és hogy nem az van, hogy oda megyünk, és ott van a szavanna, és minden tiszta, hanem ott élnek emberek. A maszájuk benn is élnek a nemzeti parkokban, benn mozognak az emberek a nemzeti parkokban, benn tartanak állatot nemzeti parkokban. Nekünk az egyik program pont arról szólt, egy párnapos munkánk volt az, ahogy beszéljünk közösségekkel, és derítsük fel, hogy mik azok a járványtani gócok pont a Hells-Gate Nemzeti Parkban, ahonnan járványkitörések indulhatnak el, és hogy milyenek azok, mely betegségek azok, amik terjedhetnek háziállatról vadállatra, vagy éppen fordítva, vagy akár emberre is. Ugye ez egy kafferbivaj koponyája, szintén bárhol megtalálható ott, mert van. Ezeket a csontokat ott összegyűjtötték, és kiállították, a Nemzeti Parknak mindig volt egy ilyen területe. Itt maszáj zsiráfot látunk, hát 3 zsiráffaj él Kenyában, a maszáj zsiráf az egyik, ő egy sokkal kisebb zsiráf, és sokkal recésebb a foltozata, mint például a Rothschild zsiráfnak, amit leggyakrabban lehet látni máshol is. Ő egy jávorantilop például, itt pedig az az érdekes, hogy nem véletlen fehér ez a szikla, bár nagyon ritkán láthatjuk, de ez a rüppel keselyüknek a költőhelye volt, és pont a vizelet és a bélsár miatt színeződik el ennyire. Úgyhogy távcsőben láttunk is, azt hiszem 8 keselyűt számoltunk meg, és repkedtek is ott fölöttünk, de ez a fehér szikla már azt jelzi, hogy ott vannak ezek a madarak. És ugye a ranger, aki vigyázott ránk, vulkanikus tevékenység miatt ilyen orgona oszlopok voltak, amiknek ők nevet adtak, és egy random kis obszidián, mert ez is van, és ugye ezt árulják, gyűjtik a helyiek, és ez volt az a völgy, amit kimosott a melegvízű patak. Itt tényleg, ahogy folyt ki itt a patak a sziklákból, ez meleg volt, ez forró volt. És mentünk a 30 fokba, és azt hittem, hogy jó, végre egy hideg forrás, és forró volt, ahogy jött ki, mert hogy a vulkanikus tevékenység miatt még az is forró volt. És ez az a völgy, amire azt mondják, hogy valószínűleg innen jött Disneynek az ötlete, hogy ott, ahogy vonulnak az állatok, akkor ott fog megtörténni a baleset. Ez szintén a melegvízű forrás, ezek pedig az indiai kollégák, ahogy hülyét és majmot csinálunk egymásból. Vissza pedig láttunk impalacsordákat, hatalmas csordákban voltak ezek az állatok. Nagyjából az első programunk és az első munkánk között volt a Hells-Gate Nemzeti Parknak a populáció felmérése, és akkor találkoztunk szintén ezekkel a csordákkal, fel kellett mérnünk, hogy milyen állatok milyen ivar összetételben és milyen szaporodási indexel vannak egy-egy csapatban. Illetve hát a páviánok, akik rendkívül játékosan kiabálva közelítették meg az autóinkat is. Ez éppen egy videó. Mindig van valami botrány. Aztán naplementekor el kellett hagyjuk a Nemzeti Parkot. Gyönyörű volt, ahogy ment le a nap, vonultak a zebrák is a tó felé. Az emberek megszokták, hogy mikor és éppen hova vonulnak az állatok. Ez szintén egy videó, ahogy hagyjuk el a Nemzeti Parkot a naplementébe.
gyönyörű, gyönyörű volt a táj. És sajnos ide is behette magát az ember, mert hogy nyilván ezt a vulkanikus tevékenységet és a meleget azt föl akarja használni, és sajnos itt még nem korlátozzák úgy a jogszabályok, hogy ne lehessen. Így konkrétan a Nemzeti Park közepén egy geotermikus erőmű található, ahol kinyerik ezt a hőenergiát, amit biztosít a belső hőmérséklet. És akkor az első munkánk rögtön már másnap kezdődött, itt hajnalban indultunk hajnal 6-kor, hogy ismét kipihenjük magunkat. Hajnal 6-kor mentünk, és helyi emberekkel és rangerökkel nyomolvasásba kezdtünk, szóltak, hogy egy közeli tábornál állatok beakadtak a kerítésbe, megsérültek, és meg is rongálták a víztárolókat, úgyhogy őket kellett felkeresnünk, és hát elkezdtek minket tanítani, nyomot követni, mert nem mindenkinek volt nyilván olyan tapasztalata, hogy pontosan tudjuk, hogy melyik milyen állat, elmondták, hogy nekünk mit kell keresni. Ez például egy hiénának a lábnyoma, egy toll mellett. Minden csoporttal dolgozott egy helyi kenyai ember, és nekünk föl is kellett jegyezni, hogy hogyan mozognak az állatok. Azért kellett nyilván hajnalba kimenni, mert ez a tó mellett volt, és minden állat hajnalban ment oda inni, úgyhogy akkor látjuk jól a nyomokat, hogy ki hogy mozgott, és ki merre ment el. Bal oldalon a hiéna nyomai látható, a kutyát evett, jobb oldalon pedig egy vízilónak a lábnyoma. Vele nagyon vigyázni kellett, őtőle is jobban féltek, mint mondjuk a hiénától, pedig azt gondolnánk, hogy talán a hiéna veszélyesebb, de nem, a vízilótól jobban féltek. És akkor megtaláltuk a rongált kerítést, ez egy víziló volt, hozta magával a növényzetet is, teljesen tönkretette. Ugye, hát nyilván ezek az állatok sokkal erősebbek, mint amit mi építeni tudunk nagyon sokszor, úgyhogy itt is ment a csörte, a veszekedés, mert hogy akkor kártalanítás, hogy ezt akkor ki, akkor ő levadásza a vízilovat, és hogy ez így nem lesz jó, úgyhogy el tudjuk képzelni, hogy ezek milyen szituációk voltak. Jobb oldalon pedig alig kivehető sajnos a képen, de itt egy zsiráf tehén látható, 2 borjúval, ami szintén ritka, úgyhogy az is nagyon kérdéses, hogy volt, ott beszélgettünk biológus kollégával erről, hogy vajon mi lehetett ennek az oka, de a borjú akadt fönn a kerítésen, és neki kellett segíteni kiszabadulni, majd utána a tehén összeszedte mind a 2 borjút, és aztán elvágtattak a szavannán. Itt még találkoztunk zebracsordákkal, ahogy vonultak, ahogy hívták egymást. Ez is egy videó lesz a zebra hívásról. Itt hátul ezek a kopaszfák, ez már a tónak a széle. Érdekes módon ott kiszáradtak ezek a fák, és a vízilovak mászkálnak közöttük. Találkoztunk itt még gnu csordákkal, maszáj zsiráf csordákkal, illetve hát természetesen ezen a természetvédelmi területen is volt mit gyűjtögetni. Ez egy mocsári antilopnak a szarva, amit éppen megtaláltunk. És hát nem csak emlősök vannak, hanem madarak is vannak. Ő itt egy pompás fényseregély, még tudtam készíteni később egy ilyen jobb képet is, meg tollat is találtam belőle. Gyönyörű madár volt, és nagyon sokan repültek. Ők pedig mocsári antilop tehenek voltak elrejtőzve, úgyhogy valószínűleg ott borjú is volt, nem is zavartuk őket tovább. Majd aztán másnap kezdődtek a populációfelmérések, kiküldtek minket a Hell's Gate Nemzeti Parkban. Nagyon tudatosan állították össze a csapatokat, mert sosem dolgoztunk mindig ugyanazzal az emberrel, hanem megmondták nekünk reggel, hogy 4 csapat lesz, te vagy az elsőben, a másodikban, vagy az 5-ben, teljesen mindegy, és akkor úgy vergődtek össze a csapatok, mindig ugye, hát egy idő után kiismertük egymást, és ez szociológiailag is nagyon érdekes, hogy állnak össze ezek a csapatok, és hogy alakulnak ki benne bizonyos képességek, hogyan kommunikálnak az emberek egymással, és hogyan osztjuk el egymás között a feladatot, majd hogy aztán 3 hét lefolyásában, amikor már mindenki dolgozott mindenkivel, akkor hogyan alakulnak ezek a kapcsolatok. Ez számomra nagyon érdekes volt. Megkaptuk a vadkamerákat, volt két munkánk volt itt, az egyik egy vadkamerás kameracsapdának a kitelepítése, majd utána a kameracsapda alapján kiértékelni azt, hogy milyen állatok jártak ott. Ugye a kameracsapdát ezt ki kell helyezni egy fára, elindítani a felvételt, és akkor utána a felvétel kiértékelésén látjuk azt, hogy nappal, éjszaka milyen fajok, hány faj, illetve milyen kor vagy nemi elosztásban mozgott.
Magunkhoz kellett venni egy GPS-t, a pontokat rögzíteni kellett, majd utána leadni a központnak, hogy hova helyeztük ki a kameracsapdákat. Egy tájolót, ez hozzám nagyon közel állt, úgyhogy nagyon szerettem. Itt az én csapatom, akikkel együtt mentünk ki, ez éppen a kameracsapdás feladatunk volt, és itt 2 hét múlva értékeltük ki, ugye ezért ez volt az első munka, mert itt kellett idő, mire értékes információkat kapunk a kihelyezett kameracsapdákból. És aztán másnap meg mehettünk ki a terepre, mindenki kapott 2 kilométeres szakaszokat a Hell's Nemzeti Parkban, egy rangerrel, és akkor utcú neki, menjünk állatokat számolni, nézni, hogy vannak-e betegek benne, vannak-e benne fiatalok egyáltalán, hogyan működnek a csapatok, és akkor itt is fel kellett venni mindenféle szöget, irányt, számolni kellett az állatokat, illetve nyilván azt is meg kellett különböztetni, hogy egy csapat vagy nem egy csapat, hogy hogyan mozognak ezek az állatok. Amire vigyázni kellett, ez a varacskos disznó, mert hogy ők ilyen rejtett odúkban éltek, és ezt mondták a rangerök, hogy ne menjünk oda az odú elé, mert nem tudják eldönteni, hogy van-e benne varacskos disznó, úgyhogy inkább kerüljük ki őket, mert ő viszont nagyon hirtelen ki tud törni, és akkor bizony nagyon komoly sérülést tud okozni, úgyhogy ezeket a vájt lyukakat, ezeket ki kellett kerüljük. És mit gondoltok, hogy milyen állat hagy ilyen lábnyomot? Én is azt gondoltam, hogy ragadozó, itt hallottam valakitől, de nem, ez pávián lábnyom. A nagyobb pávián úgy hajtja be a lábujját, hogy úgy néz ki, mintha ragadozó lenne. Nagyon érdekes volt. Egy közeli képet is csináltam, csak azt nem raktam be végül az előadásba. Ez már majdnem a 2 kilométernek a végén volt, és ez meg egy kép arról, ahogy a ranger vigyázott ránk a szavannán, hogy ne essen semmi bajunk. Érdekes módon a Hell's Nemzeti Parkban nincsenek oroszlánok, ott a leopárd az a fő ragadozó, és azt is meg tudják mondani, hogy 3 leopárd van, és hogy éppen hol van. Ugye ezek a rangerök úgy mozognak, mint nálunk az erdészek vagy vadőrök, hogy pontosan ismerik az állataikat, és azt is tudják, hogy éppen hol vannak. Utána jött a következő munkánk, járványkitörést kellett vizsgáljunk. Persze, járványkitörés mellett vulkánkitöréseket is vizsgáltunk, mert számunkra az is érdekes volt. És ilyen bozótosban voltak nyilván elhullások, ennek is megvan ez az oldala, a szavanna szépsége mellett, és hát menni kellett. Na ez a kép, ez pont olyan, mint hogyha valahol így Bács-Kiskun megyében mászkálnék, nem borókás éppen, de nagyjából hajaz rá, és akkor szépen keresgetni kellett az, hogy mi lehetett az oka, mintákat venni az állatokból. Ezekről nem mutatok képet, mert ez nyilván nem a nyilvánosság elé tartozik. Megvizsgálni az itatókat, ugye az itatók sokszor közösek más állatokkal, házi állatokkal, vadállatokkal is. Találtunk egy csodálatos idős, szárazföldi teknőst is. És aztán jött a korboncani feladat, ez már egy másik nap volt, amikor orvadászok által, illetve a nemzeti parkokban megtalált tetemekből kellett nekünk vizsgálatokat végezni. Ugye ezeket a vizsgálatokat mindig úgy tudjuk végezni, ez már inkább ugye az állatorvosi oldala, de ígérem, nem fogok mutatni senkit, csak a területen tudjuk megcsinálni. Itt nincsen lehetőség arra, hogy laborba menjünk, vagy be a kórterembe, vagy bárhová, itt kint kell megcsinálni, viszont nyilván figyelnünk kell a járványvédelemre, hiszen ezek az állatok bárhonnan jöhettek, bármit hozhattak, itt összegyűjtötték őket. Pont ezen a nap reggelre majd azt a képet meg is mutatom majd. Impalát és Thomson gazellát találtak orvadászoknál, és azokat gyűjtötték be őket. Az egyik orvadászt kapták csak el, a másikat nem kapták el végül. Izolálnunk kellett egy területet, a területen kialakítani a boncasztalokat, majd utána a megfelelő overallban, védőfelszerelésben kellett végigcsinálnunk a boncolást. Mi a baj? Hát, hogy itt vannak dögevők. Nem mi is keselyük voltunk itt, de vannak itt más dögevők is. Így az egész területet rangerök vigyázták, körbeálltak minket autókkal, fegyverekkel felültek a tetejére, a fegyvereket kitámasztották a gépkocsinak a tetejére, és vigyáztak arra, hogy ne jöjjenek csapatostul a dögevők. De nem is a dögevőkkel volt a baj, hanem amikor elkezdtük a területnek az izolálását, hogy akkor most itt fogunk dolgozni, egyszer csak fölkeltett egy ranger, hogy futás, és nem tudtuk, hogy miért, és aztán mondta később, mikor ők már bevonultak a bokorba gyakorlatilag tömegestől, hogy ott aludt egy víziló.
Mert ő azt gondolta, hogy ő ott fog aludni. Csak ezt senki nem vette észre, amikor a területet úgy elkezdtük, és ha a víziló nekünk indul, az már nem lett volna annyira vicces. Végül sikerült a vízilovat felébreszteni, és arrébb tessékelni, úgyhogy végül ezen a helyszínen meg is tudtuk csinálni a vizsgálatokat. Mutatok pár olyan képet, ami nem a nagyon vérezőse, csak az érdekességképpen, ugye ez egy rüppelkeselyű, akit boncolnunk kellett, ez egy fiatal példány, illetve egy gólya, és eszembe is jutott, képzeljétek el, amikor Nairobiból Naivasába indultunk, és egy kis pocsolyát láttam valahol, ahol sok gólya volt, hogy tényleg, hát ők ide jönnek, ugye, tőlünk. Hogy lehet, hogy akit mi itt gyógyítottunk meg télen, elrepült, vagy ősszel elrepült oda, és most ő valahol lehet, hogy pont ott van, de ez egy osztrák gólya volt, képzeljétek el. És megkérdeztem, hogy vajon ezt lejelentik Ausztriának, és azt mondták, hogy mivel itt szervezetten működik az egészségügy, vagy az állategészségügy, így őt lejelentik. De nagyon sok afrikai ország ezt nem teszi meg, hogy már nem fog visszaérkezni a gólyájuk. És akkor itt van az orvadászoknak a műve. Hát képzeljük el, itt mesélték a helyi állatorvos kollégák, hogy 1 kilogramm vathúsnak az ára az 700 kenyai siling, ami itt több heti élelemnek az ára, úgyhogy ezért sajnos megéri nekik, mert a fekete piac viszont nagyon dívik, megéri nekik ezt csinálni, de sokan dolgoznak azért, hogy ne így történjen. Ugye ez itt egy Thomson gazella, a másik az pedig egy impala, és gyakorlatilag minden részét felhasználják ezeknek az állatoknak. Aztán, hogy ne csak arról beszéljünk, hogy milyen állatok, milyen növényevő, vagy húsevő és emlős állatok találhatóak itt, bizony kellett foglalkoznunk kétéltűekkel is, hiszen a program feladata az is volt, hogy a biodiverzitást teljes egészében nézzük meg. Ugye előbb láthattuk, hogy foglalkoztunk madarakkal is, foglalkoztunk kétéltűekkel is, és az egész onnan indult, hogy most van egy nagy járvány világszerte, ugye a kétéltű maga az egy indikátorfaj, ahol a kétéltű fogy, ott fogyni fog előbb-utóbb a hüllő, majd így tovább evolúciós lépcsőfokokba, és van egy gomba, ami nagyon pusztítja a kétéltűeket, ez a test felszínén van, és megtizedeli gyakorlatilag ezeket a békákat. Így nekünk feladatunk volt, mivel Afrikában eddig nem volt erre kutatás, feladatunk volt, hogy fogjunk be békákat, és nézzük meg, hogy ez a gomba itt megtalálható-e már. Először ugye fel kellett ismernünk a fajokat, hiszen itt nem leveli béka van, hanem sokkal másabb kétéltűek. Ezt először formalinban prezentálta nekünk egy helyi kutató, a múzeumnak, a Naivasha múzeumnak az igazgatója egyébként, majd utána kimentünk tényleg békákat fogdosni. Ezek nem voltak mérgezőek, úgyhogy attól nem kellett félni, de azért mondták, hogy hát inkább szóljunk, mielőtt megfogjuk. Hát jó. Úgyhogy kimentünk először erre a területre, itt ugye látjuk a sásost, illetve látjuk ezt a lápi retket, amit a víziló az nagyon szeret. És akkor itt kellett, először kézzel próbáltuk megfogni ezeket a békákat, majd utána építettünk a Naivasha tó mellett egy csapdarendszert, és a csapdarendszert azt gyakorlatilag ott hagytuk éjszakára. Reggel mentünk vissza, és akkor fogtuk meg a békákat. Több száz békát sikerült megfognunk, úgyhogy ezt mind a több száz békát nekünk kellett végigvizsgálni. Itt láthatjuk az ásatásokat és a komoly munkákat, éjszakában nyúlott, úgyhogy itt is már több ranger kellett, hogy vigyázzon ránk, mert ugye ahogy besötétedik, nyilván az állatok is intenzívebben jönnek a területre. És akkor másnap reggel, amikor megfogdostuk a békákat, ugye a mintavételi eszközöket kikészítettük, mindegyiket mérlegelni kellett, mintavételezni kellett, koordinátákat fölvenni, hogy melyik helyszínen és milyen fajokat találtunk egyáltalán. Hát nem lett afrikai herceg belőle. És utána a vizsgálat után pedig szépen szabadon engedtük az összes békát a Naivasha Nemzeti Parkban. Jó hírem van, mert Afrikában még nem fordul elő ez a gomba, úgyhogy ott még szerencsére nincsen gond, ez lett a vizsgálatunknak az eredménye. Minden esetre voltak, akik türelmetlenek voltak, ők jöttek volna inni. De azt a toporzékolást, hogy mi ott mozgunk, de ő itt tud inni, mintha csak itt tudna inni, és itt jöttek, mentek hárman, nem akartak tágítani tőlünk, mintha ezt szándékosan csinálnák, hogy el akarnak minket onnan zavarni, hiszen hát igazuk volt, tulajdonképpen az ő területük volt. Egy másik területen pedig sokkal nagyobb zebracsordákkal is találkoztunk, ez szintén egy felvétel lesz, ahol fut az autó mellett.
Sajnos kicsit torzít a kivetítő is, de ezek egyébként élesebb felvételek ettől. És akkor utána jött a következő lépésünk, amikor más orvadászati eseteket, bűncselekményeket kellett megvizsgálnunk, és gyakorlatilag a büntet helyszínéről DNS mintákat vennünk. Erre jöttek kriminológusok is már nyilván, mert hogy itt azért többről volt szó, mint egy korábbi orvadászati helyszín, úgyhogy itt kicsit másabb volt, és a hatóságok is segítették a munkánkat. Ugye nyilván elkerítettük ezeket a területeket, sajnos csak egyetlen szemtanú volt, ő nem mondott semmit, úgyhogy nekünk kellett kideríteni, hogy mi volt a helyzet. És akkor utána jöttek a számomra legizgalmasabb munkák, az altatások, befogások és a mintavételek. Ugye ezek mind biológiai mintavételek voltak, ez egy többnapos munkasorozat volt igazából. A helyzet az, hogy itt is napkeltétől napnyugtáig dolgoztunk, úgyhogy amikor elindultunk, még éppen kelt a nap, amikor megérkeztünk nyugodt, és aztán reggel indulhattunk előre, úgyhogy ez sem volt egy pihentető tevékenység. Minden esetre ugye számomra ez a legizgalmasabb, és ezt igazán szeretem csinálni, magát az altatást, az aneszteziológiát és ennek a művészetét. Itt láthatunk különböző befogó eszközöket, először megnéztük ugye, hogy mivel is tudunk dolgozni. Nyilván itt vannak olyan eszközök, amit mi itt Magyarországon egyáltalán nem is használunk. A befogó háló ez alól a kivétel, mert azt ugye vadászok is használják, illetve vadbefogásokra használjuk, főként vadaskerti körülmények között. De itt vannak még olyan eszközök, amit egyáltalán nem tanulunk róla, vagy tudjuk, de nem használjuk. Hát a baloldali kép, mintha itthon lennék. A jobboldali kép már annyiban másabb, hogy ezek lőporos repülőfecskendők. Ugye ezek itt a repülőfecskendők, ezt használjuk igazából mi is főként itt Magyarországon, illetve itt az állatparkban is. A gyógyszerek is teljesen hasonlóak, úgyhogy abban nem volt lényegi különbség. Igazából örömmel töltött el, hogy nem volt szégyenkezni való magyarként, hogy kimegyek oda Afrikába dolgozni, és nem az volt, hogy én kevesebbet tudok, mint itt bárki más. Igen, hozzá tudtam szólni, és ez boldogsággal töltött el, hogy nem voltam kevesebb, mint itt bárki, és ugyanúgy tudtam hozzátenni ehhez a munkához. Úgyhogy ez számomra egy nagyon pozitív élmény volt. Ezek pedig lőporos repülőfecskendők, itt a repülőfecskendőben is van töltény, illetve nyilván a puska is el tud sülni, és ott is kell bele egy lőpor. Itt a távolságot a töltények határozzák meg, hogy milyen erősségű lőporos töltényt teszünk a puskába, annak megfelelően, hogy milyen messze van az állat. Bal oldalon pedig látható az intézetnek a vezetője, és a kezében egy hálóvető, fegyver. Na ez az, amiről itthon csak tanulunk, mert nem használjuk, tulajdonképpen üzek befogására lehetne használni, de nem szoktuk, mert hogy gyakorlatiatlan. Ott viszont a szavannába el lehet lőni, nagyon komoly tudást és tapasztalatot igényel ennek a használata, nehéz is a fegyver, illetve nehéz vele célozni is. Itt a jobb oldalon jelölőnyakkörveket látunk, ugye a biológusok dolgoznak ezzel, ez például egy orrszarvúé, rárakják az orrszarvúra és nyomon tudják követni, hogy merre mozog az orrszarvú, éppen mit csinál, milyen gyors a tevékenysége, sőt, most már vannak olyan nyakkörvek, amik hőmérsékletet is mérnek, és ezzel például egy ciklusdiagnosztikát vagy vemhességet is végig tudnak csinálni. Az elefánté nyilván sokkal nagyobb, és vannak sokkal kisebb nyakörvek is. Nekünk most ebben a programban nyakörveznünk nem kellett, de ettől függetlenül bemutatásra került. Ez pedig a lőporos altató puska, amiben az előző repülőfecskendők valók. Itt bal oldalon egy madárfogóhálót látunk kifeszítve, itt pedig egy csodálatos pompás fényseregélyt, amint a hálónkba próbál vetődni. És akkor hát először úgy indult, hogy az első napon, miután végignéztük, hogy mivel fogunk dolgozni, gyakorlatilag ugyanazzal az altatópuskával, mint amivel itthon is dolgozunk, csak egy kicsit nagyobb kaliberrel, úgyhogy szintén nem volt szégyenkezni valóm az olasz kolléganőhöz képest. Úgyhogy utána pedig hát ugye kipróbáltunk, mindenki kipróbálta a fegyvert, hogy hogyan tudja használni, ez alapján el is dőlt, hogy a programban ki melyik területen fog dolgozni. Ez is egy fontos tapasztalat volt, és akkor elindultunk ki a szavannára az első napon, itt zebrát kellett, hogy altassunk, és mintákat vegyünk belőle. Ugye
nagyon szigorú egy ilyen programnak és ilyen csapatfelépítésnek a rendszere, pontosan megvan, hogy ki mit csinál, ki fogja altatni, ki fogja monitorozni az állatot, ki fogja cipelni az állatot, mindenkinek megvolt a feladata, és mindenkinek ezt be is kellett tartani ahhoz, hogy sikeresek legyünk, és hogy az altatás maga, ami ugye egy kockázattal jár mindig, ezt mindig elmondjuk, az minél gyorsabban lezajlódjon, és az állat egészségesen el tudjon menni a szavannára. Ugye itt is, ahogy alszik az állat, utána ébresztjük is, és akkor ment is vissza a csapatához. Itt látható a mérleg ajtóból. Nagyon tetszett, hiszen iszonyú kreatív volt, illetve a ponyva, amin az állatokat szállítják. Itt a programnak a vezetője megkövetelte, hogy próbáljuk ki, úgyhogy néhány kollégát beleültetett, hogy tényleg működik-e a mérleg és a ponyva is, és működött, úgyhogy egy zebrát is el tudtunk vele szállítani. Ugye itt történik az altató kombináció, illetve a repülőfecskendőnek a betöltése. Ugye nyilván itt is rangerök is követik az állatorvosi autót, itt nyilván jeeppel követünk egy zebrát, és jeepből lőjük ki. Ugye Afrikában számos olyan szituáció van, amikor lesből is lehet, ritkán lehet gyalog, jeepből vagy akár helikopterből sikerül altatni vagy kilőni egy állatot. Itt már alszik a zebra, ugye a megfelelő körülmények között oxigenizálva, monitorozva van az állat, itt pedig a csapat még az alvó zebrával. A zebra szerencsére gyorsan fölkelt, csináltam egy olyan videót is, de azt nem raktam be, hogy így mindenki szétugrik a zebrától, ahogy fölébred. Itt pedig már az ébredt zebra, ahogy hívja a társait. Nyomon tudtok követni, direkt megjelöltük az állatot, és sokáig láttuk a csapatban, hogy valóban vissza tud-e ilyenkor illeszkedni a saját közegébe, és megtalálja a társait. Jött a következő napi program, hiénát kellett befognunk. Ez nem is olyan egyszerű. Ugye egy zebracsorda, nagy testű állat, 300 kilósak körülbelül, meglátjuk a csordát, mondjuk, hogyha megvan, hogy melyik egyedet kell kivenni, mert sérült, mert arra van szükség, mert ivarilag mást kell kiszednünk. Egy hiénát nem ilyen egyszerű. Kimegyünk a szavannára, nem látunk csak úgy hiénát, hogy akkor gyere és téged szeretnénk majd megvizsgálni. Ugye az állatorvosi autó, ezek pedig a kísérőautók, és mi az érdekes és furcsa az állatorvosi autóba? Hát ez. Hiszen az egy hangfal. A hiénát ugyanis úgy lehet behívni, hogy hangfalon keresztül olyan hangokat adunk neki, ami vagy oroszlánra, vagy hiénára emlékeztet. Azért fontos, hogy oroszlánnal kezdjük, hiszen a hiénának az jelenti azt, hogy van valahol egy zsákmány, hogy az oroszlánok elejtik a zsákmányt, hiszen a hiéna nyilván dögevő, úgyhogy ő majd csak a maradékra szeretne oda menni. Itt bemutatok egy ilyen felvételt a hiéna behívásról, ha működik az egér. És ott láthatjuk, ahogy jön is a hiéna. Keresi a többieket, ilyen kis buta feje van egyébként, ahogy keresi, hogy hol vannak, és nem tudja a helyére rakni a dolgot. Nyilván megközelíti a hangfalas autót, és ott már altató puskával altatni lehet az állatot. Nagyon aranyosak voltak, ahogy így keresték, hogy mégis hova menjenek, hol a csapat, vagy hol tudok segíteni, széttépni valamit. Majd mutatok közelebbi képet is a hiénáról, hiszen több ilyen programunk volt, amikor hiénákkal kellett dolgoznunk, ez nagyon érdekes volt számomra. Volt olyan nap, amikor viszont kafferbivajjal kellett dolgoznunk. A kafferbivaj ugye nagyon veszélyes, így itt kötelező volt mindenkinek autóban maradni, itt nem volt kérdés az, hogy valaki kiszáll, hiszen itt ki volt jelölve, hogy nekünk egy körülbelül 200 kilós fiatal bikát kell kiszednünk a csapatból. Ahogy a bika viszont eldől, vagy érzik, hogy gyengébb, akkor keresik ennek az okát, és a csapat támad minden mást, aki idegen. Nyilván itt látható, hogy mi voltunk az idegenek ezen a területen, úgyhogy nyilván minket fog megtámadni a csorda ebben az esetben, úgyhogy itt tilos volt kiszállni, már csak akkor, amikor a rangerök biztosították az alvó állat mellett a területet. Itt van az alvó kafferbivaj, és itt már elkezdték a kollégák a felmérését, ugye itt voltak biológusok is, a biológusok foglalkoztak az állatnak a felmérésével, szarvméret, szőrzet, pata, akármicsoda, az állatorvosok pedig az egyéb mintáknak a levételével, illetve laboratóriumi vizsgálatával. Érdekes módon itt találtunk ebben az állatban nagyon sok kullancsot is, amin meglepődtek, mert egyébként ritkább a kullancs, mint várták. Ugye itt van az alvó kafferbivaj, szintén
biztosítva van minden az egészsége és a biztonsága érdekébe, és itt pedig már, ahogy ébred a bivaj, még itt is vigyázniuk kellett a rangeröknek, mert hogy a csorda, hogy észreveszi, hogy ébren van, szintén rögtön rájöhet, úgyhogy szépen jó irányba kell ilyenkor terelgetni, hogy ne okozzon se magába, se másban sérülést. Utána pont az altató csapatban voltam benne, itt szintén egy zebrát kellett befognunk, ahol nekem kellett összekészíteni, meg kiszedni az állatot a csapatból. Itt van a zebra. Ugye, amikor már eldőlt az állat, és kint van a szavannán, akkor jött a csapat többi része, és akkor megvolt, hogy pontosan mikor melyik csapat fog odalépni az állathoz, hogy mi hamarabb lehessen ébreszteni a zebrát. Ugye láthatjuk, hogy van monitor benne, pulzust mérnek a kollégák, hőmérsékletet. Itt az árnyékot is biztosítani kellett, ugyanis nagyon meleg volt kinn a szavannán, úgyhogy hűteni kellett az állatot. És akkor jött a következő héna befogás, hát itt már ügyesebbek voltunk. Itt előkészültünk szarvasmarha bőrrel, ezt raktuk ki csaléteknek, és erre jött rá még a behívás. Elő is jött a kis kolléga. Hát itt van ő. Olyan szép, ugye? És ahogy néz minket, és nem érti, hogy most akkor mi most azok vagyunk, vagy nem azok vagyunk, nagyon aranyos volt, ahogy keresett mindent. És akkor mutatok néhány képet varacskos disznó befogásról. A varacskos disznó hálós befogással történik meg, úgyhogy itt kifeszítettük a hálót, és akkor utána történik meg a terelés. Az egész programot filmre vették, illetve majd nyilván közé is fogják tenni majd valamikor, amiben dolgoztunk. Ez szintén egy videó, ahogy hajtják a varacskos disznókat autóval. Ugye ott látjuk a két varacskos disznót, ahogy megy. Illetve látjuk azt is, hogy vezetékek vannak mindenhol, szóval hogy ez közel sem az a szavanna, amit úgy elképzelünk, hogy húha. És akkor szépen terelik autóval a két egyedet a háló felé. Nagyon tapasztalt kollégának kell ott lenni, akiben nyilván meg is bízunk, hogy azt a disznót utána meg is tudja fogni, hiszen azért nem veszélytelen állat, főleg a hálóban. Ott nyilván már sokszor szükség lehet az altatására is. És akkor itt az altatós csapatról is nyilván készült egy fénykép. És akkor jöttek a maszáj közösségek, ugyanis volt olyan munkánk is, ahol a közösségi felmérések voltak a feladataink, hogy a közösségek hogyan is élnek, és milyen járványtani szerepük van, hiszen azon túl, hogy nem tudjuk, hogy hányan vannak, hogyan élnek, azon túl ugye a maszájokról azt kell tudni, hogy ők vérrel, tejjel és hússal táplálkoznak, aminek igen nagy a járványügyi kockázata. Ezt főként a saját állataikkal teszik, ők nem foglalkoznak növénytermesztéssel, csak állattenyésztéssel, főként kérődzőkkel, juhokkal, kecskékkel és leginkább szarvasmarhákkal, mert a szarvasmarhának van annyi vére, amiből tud táplálkozni a csapat. Nagyon érdekes volt, ez itt egy irányított beszélgetés volt, kétféleképpen találkoztam a maszáj közösséggel. Az első ez volt, amikor irányított beszélgetés volt, a második az, amikor kötetlenül egy kolléganővel mentünk el egy közösséghez. És itt, hát látjátok, hogy ugye ők, a törzsfőnök egyrészt összehívta a törzset a fához, és a fánál leültetett mindenkit szépen sorba, és nekünk raktak ki székeket. Nagyon fura, ez már eleve egy fura szituáció, mert hogy mi ugye nem vagyunk felsőbbrendűek, nekünk nem kell ahhoz széken ülni, úgyhogy tudatosan igazából mindenki a földre ült le velük szembe, és úgy kezdődött el a beszélgetés. A maszájok sajátos nyelven rendelkeznek, nem értik az angolt, sem a szuahélit érdekes módon, hanem csak egy saját nyelvük van, úgyhogy kellett egy tolmács, amit a maszáj törzs maga adott, és akkor úgy kezdtünk el beszélgetni. Ugye a maszájok sajnos elfogyasztják azokat a dögöket, akik elpusztulnak kinnállatok a szavannán, ami azért baj, mert hogy ott vannak olyan komoly betegségek is, mint a lépfene, a TBC, a most divatos ragadós száj- és körömfájás, vagy ugye a Rift-völgyi láz, ami konkrétan innen jött a Rift-völgyből, és bizony az emberek is elkaphatják. És ugye bár ők nem tudatosan foglalkoznak a betegségekkel, hanem nekik van egy saját orvosuk, aki növényekből, fából, fűből próbál mindenféle kis töredéket, tehát vagy valamit csinálni, és van neki egy a gyomorra, van neki egy a tüdőre, van neki egy a fejre, van neki még egy a sebre, és így ennyivel le van tudva.
De nyilván nem tudják azt, hogy van lépfene, vagy van TBC, és ez a kommunikáció nagyon nehezen is jut el, mert annyira zártan élnek, hogy nehéz ezzel foglalkozni. És nyilván minden kérdésünkre az volt a válasz, hogy minden rendben, semmi baj. Nem, mi nem eszünk vadállatot. Mi nem vadászunk vadállatot. Miközben pontosan tudjuk azt, hogy a maszájoknál a férfiasság akkor érik el a férfiasságot a férfiak 14-15 évesen, ha megölnek egy oroszlán hímet ráadásul, és úgy tér vissza a törzshöz, hogyha ő már megölt, addig vissza sem térhet. Sokszor évekig barangolnak, még ugye puszta kézzel vagy lándzsával meg tud ölni egy oroszlán hímet, és akkor térhet vissza, és akkor avatják férfivá. Szóval tudjuk ezt a hátteret, és ugye egyébként meg biztos, hogy nem. Minden rendben van, mi kommunikálunk mindenkivel, úgyhogy ez egy nagyon nehéz beszélgetés volt. Itt előszedték nekünk az orvost, aki pláne nem tudott sok információval szolgálni, mikor kérdeztük, hogy mit csinálnak a beteg állattal. Hát nálunk nincs beteg állat. Hát mi ezt úgy gondoljuk. Van-e állatorvos? Itt mindenki állatorvos. Mindenki ért az állatokhoz. Úgyhogy nem, csak az embereket gyógyítják, az állatok sose betegek, nyilván mert megeszik őket, ahogy bármilyen betegség tüneteit is mutatják. Ez egy olyan közösség volt, ahol használnak már modernebb ruházatot is, a későbbi közösség, akikkel találkoztunk, ők a hagyományos, inkább vörös színű ruházatot használják. Ők már nagyon színesen öltöznek, és nagyon egyszerű emberek. Volt egy kolléganő, aki megmerte azt kérdezni, hogy egy hölgytől, hogy te akarsz egy gyereket, és nem értette a kérdést nyilván. Hát ez nekik alap, hogy egy nőnek szülni kell. Itt ez nem kérdés, hogy akarsz vagy nem akarsz gyereket. El is szígyelte magát, mert itt teljesen máshogy gondolkoznak ugye az emberek. Ugye láthatjuk, hogy nagyon sok gyerek van, több nejűség van, egy férfinak 4-5 felesége is van. Ezt majd a későbbi törzsnél jobban meg tudom majd mutatni nektek. És aztán persze mindenki el akart adni mindent, mert borzasztó szegények, inkább szedték le az ékszereiket, gyöngyökből, rézből, fából, mindenből ékszereket csinálnak, és akkor el akarták adni az embereknek, hogy ugye valahogyan pénzhez jussanak. Közben a férfiak valamit kupaktanácsoltak a háttérben, a rangerök pedig őrizték az egész beszélgetést. Ez kicsit erőltetett volt nekem, és bizarr. A második találkozás már sokkal jobban sikerült számomra, és kicsit közelibbé is tette azt, hogy kik is azok a maszájok. És ez már a második találkozásnál történt. Itt már láthatjuk a tipikus maszáj falut. Sajnos eltorzul itt a kép, de ezek itt bokrok, ők szedik össze a bozótosból, és abból egy falat építenek a kis falujuk köré, ezzel védve a falut ugye az állatoktól, és abban találhatóak a kis kör alakú házaik, amik egy kicsit ilyen csiga alakúan vannak megtervezve. A házak építése egyébként a nők feladata, a férfiak feladata főként a védelem, és a házaknak a falát azt elsősorban trágyából építik, másodszorban sárból, mert hogy a sárhoz víz kell, és abból kevés van, úgyhogy a legtöbb az tényleg trágyából készült el. Ugye látjuk itt, hogy van már benne fólia, úgyhogy gyűjtenek ilyen fóliákat, hogy ne ázzon be, ne menjen olyan gyorsan tönkre, de nagyjából 2-3 hónapot töltenek egy helyen, és aztán vándorolnak tovább. Nagyon nehéz volt ezeknek a törzseknek feldolgozni azt, hogy van határ, hogy van egy tanzániai határ például itt, a Maszáj Marán ugye nagyon sok maszáj közösség él, és ők eddig úgy éltek, hogy vonultak egyik helyről a másikra, vándoroltak, a törzsek egymás között is ugye házasodtak például, vándoroltak egymás között, állatot cseréltek, tapasztalatot cseréltek, ilyesmi, és ez így megszűnt a határral. És bár ezek az emberek nincsenek az állam számára, mert nincsen az állam részéről sem nevük, sem nyilvántartásuk, sem semmiük, és ők ritkán is jutnak el oda, hogyha mondjuk valaki beteg, akkor bemegy egy állami kórházba, megpróbálják megoldani, és amikor már a végét járja, akkor elindulnak a kórházba, ami 2-3 napig tart. És hát gondolhatjuk, hogy hány ember jut el egyáltalán oda, hogy valamilyen ellátást is kapjon. Itt szerencséjük volt, ők olyan helyre rakták ezt a falut, hogy volt egy víztartály közelben, ez egyébként az Amboseli Nemzeti Park mellett van, úgyhogy itt több helyen is volt ilyen víztartály. Itt láthatunk majd egy közösségi táncot. A
férfiak azért ugrálnak, mert hogy náluk az a hozománynak a mértéke, minél magasabbra ugrik, annál nagyobb hozományt érdemel egy férfi egy házasságban. Mivel a házakat, itt láthatjuk, ahogy így ugráltak is nekünk, hiszen mi egy finn kolléganővel mentem oda, úgyhogy nyilván nőként nekünk ugráltak, de a finn kolléganő pedig hát egyrészt vegetáriánus, másrészt gluténérzékeny is volt, úgyhogy amikor ugye beszélgettünk arról, hogy ők mit tesznek, ő teljesen ki volt borulva. De elmondták azt, hogy igen, minden nap csak egy marhától vesznek vért, reggel leveszik a vért, van egy ilyen kis pálcikából készült valamilyen tőjük, beszúrják, pontosan tudják, hogy hol a véna, beszúrják, lecsapolják egy lavorba, mindenki szájjal iszik a lavorból, majd délután összekeverik ezt tejjel, és akkor az lesz majd a vacsora. Közben meg, hogyha úgy van, akkor esznek egy kis húst. És akkor ők ebből élnek, már rájöttek arra, hogy a kisgyerekeknek adnak azért rist. Úgyhogy elmennek venni rist, mert nyilván nem termesztik meg, hanem egy kis pénzből a gyerekeknek vesznek rist, de ők ezen élnek életük végéig ezen a táplálékon, és növényt szinte nem is esznek egyáltalán a gyerekeken kívül. Úgyhogy a kolléganőint majdnem összeesett a látványtól. Utána elmondtak nekünk egy imát. Ja, még azt elfelejtettem mondani, hogy leveszik a vért, és aztán én sem gondoltam volna, de kérdeztük, hogy hát jó, de aztán kiszedik ugye ezt a vénából, és akkor mi lesz? Hát semmi, hát fölszedünk egy szardarabot, 3 napig odakötjük, és minden rendben van. Hát én nem is értem, miért sterilizálunk annyit egyébként. Itt a férfiak bemutatták nekünk azt, hogy hogyan gyújtanak tüzet, ugyanis a tűzgyújtás az egy férfi feladat. Minden reggel és este gyújtanak tüzet, és úgy hordják szét a házakba. Ugye a házakat a nők építik, és a nők is laknak benne a gyerekekkel, a férfi gyakorlatilag házról házra megy, feleségről feleségre. Minél több gyereknek kell lenni, az jelenti a gazdagságot, annak ellenére, hogy borzasztó szegények, és ezt így nem tudják összehozni, hogy lehet, hogy jobb lenne. Ez az elképzelés, hogy ők ezzel mutatják a gazdagságot, hogy minél több gyerekük van, viszont elképesztően beltenyészet van, mert hogy ebben a közösségben például összesen 4 család élt, és 130-an voltak. Úgyhogy már így mindenki mindenkivel volt, és hát ahogy bementünk az iskolájukba, hát látszódott is a genetikai betegség a gyerekeken. Mi ezt értjük, vagy tudjuk, vagy átlátjuk, de ők meg egyáltalán nem, és ez a kommunikáció az, ami nagyon nehéz, hogy beszélni is lehessen egyáltalán velük bármiről. És akkor utána megmutatták a házaikat belülről, felhívnám itt a figyelmet a napelemre. Ez a törzsfőnök háza volt. Neki volt mobiltelefonja is, csak mondom. A házakon 3 lyuk volt, hogy valahol szellőzzön, és éjszaka pedig ugye azért voltak ott a lyukak, ott jött ki a füst, a szúnyog pedig nem ment be, hiszen a maláriát már tudják, hogy azt a szúnyog terjeszti. Amúgy érdekes módon 27 állatorvosból 5 betegedett csak le, abból 1 lett maláriás, és 4-en pedig hasmenéses hányós betegséget szedtek össze. Hál' Istennek én azt megúsztam ám, de a múlt heti előadást ugye nem. Úgyhogy ebből a szempontból Kenya biztonságosabb volt. Ez pedig a házuk belülről. Van egy nagy szoba, egy konyha előtérrel, ez a konyha, ez a szülők hálószobája és ágya, ugye ezt mind a nő csinálja meg, és van egy másik hálószoba, ahol a gyerekek vannak, ők már kapnak egy marhabőrt maguk alá, itt pedig a férfit látjuk, ahogy meggyújtja a tüzet, és akkor megmutatja nekünk. Utána ugye, ahogy meggyújtják a tüzet, meg hordják szét a házakba. Itt is nyilván megpróbáltak nekünk eladni mindenfélét pénzért, amit ők csinálnak. Nyilván támogattuk őket, úgyhogy valamiket vettünk. A 2 hölgy kérdeztük, hogy ugye mik azok a törzsi jellegek, amiket ők használnak. Ebben a törzsben 4 évesen égetik ki az arcnak a 2 oldalát. Hát nem nagyon látszik a képeken, de itt karikák vannak tényleg mind a 2 oldalon minden embernek ebben a törzsben. Illetve a 2 alsó metszőfogat szedik ki. Hát kérdeztük, hogy ezt úgy miért. És akkor elmondta a törzsfőnök, hogy azért szedik ki, mert hogyha valaki megbetegszik és megöregszik, akkor a lyukon keresztül tudják táplálni. És akkor kérdeztük, hogy mégis hogy szedik ki, meg mikor, és azt mondta, hogy így belerajzolt egy bottal a homokba, hogy hát ugye tudjuk, hogy 2-3 évesen kinő a fog, és hogy ekkor váltódik, 8-9 évesen legkésőbb, ezért mi 11 évesen szedjük ki a fogakat. Egy ceremónia keretein belül, de ugyanígy történik a körülmetélés is, úgyhogy elég
eléggé erőteljes hatások vannak ebben a törzsben. Ő pedig a védőnő, ugyanis az orvos mellett még egy köztiszteletben álló személy van, az pedig a védőnő, aki ugye a terhes anyákat vigyázza és gondozza végig a terhességük alatt. Ez a néni 94 éves ezekben a körülményekben. Úgyhogy túl lehet élni sőt. És akkor ez itt az iskola. Az iskolát igazából mi óvodának nevezzük, ők iskolának nevezik, 2,5 éves kortól 6 éves korukig járnak a saját maszáj iskolájukba a gyerekek, és ha onnan a törzs már kilépett a törzsi jellegéből, akkor tényleg elmehetnek a gyerekek állami iskolába, ha meg nem, akkor megmaradnak a törzsel, és azért dolgoznak, hogy a törzs fent tudjon maradni, és ne váljanak semmivé. És itt tanítják őket angolul, tanítják őket számolni. Itt mutatok egy éneket, meg is mutattak nekünk. Ezt nekünk mutatták be, és az iskola, vagy hát az óvoda az csak reggel van, reggel 7-től 11 óráig, hiszen utána a törzsnek dolgozni kell azon, hogy a törzs tudjon vonulni, tudjon táplálkozni, úgyhogy tovább nem érnek rá. A törzsfőnököt láttuk jobb szélen, aki mondta a gyerekeknek, hogy akkor mondjátok a számot, vagy hogy melyik dalt énekeljétek el. Ő pedig mondta, hogy ő a tanár is ebben a közösségben, úgyhogy ezt maguk között választják ki. És akkor az állattartásról, ugye főként kérődzőket tartanak, szarvasmarha, zebu az első, kecskék, birkák a második, akiket vonultatnak utak mellett, vonultatnak be a Nemzeti Parkba, utána jönnek a szamarak, lovakkal nagyon-nagyon kevés helyen találkoztunk, szamárral annál inkább, és akkor a legutolsó helyén van a kutya, mint olyan, mert hogy ő csak eleszi a kaját az ember elől, nem jó. Itt látjuk a Nemzeti Parknak az itatóhelyét, ahová gyakorlatilag lehajtják a saját állataikat is inni, úgyhogy számunkra ez egy fontos járványügyi központ volt. Itt pedig látunk egy jávorantilopot, ahogy nézi a szarvasmarhákat, akik ott legelnek szintén a Nemzeti Parknak a szélén. Úgyhogy ezek így nagyon össze vannak nőve ott, és össze vannak mosódva. Itt pedig egy csodálatos állatszállítós képet bal oldalon, jobb oldalon pedig, ahogy legeltetik a szamarat. A szamarat használják mindenféle hordár munkára is, majd erről is fogunk mutatni képet. Egyetlen képet készítettem a saját takarmányunkról, hogy mi miket kaptunk. Csodálatos cukros üdítő polc volt a boltban, a mangójuk az fantasztikus, illetve hát minden gyümölcsük, a rizs az alapélelmük, ez is egy rizs alapból készült, ilyen gyökerekből összegyúrt, összevágott nassolnivaló volt igazából. Ez egy valamilyen kecskeborda, csak egy kicsit szőrös is maradt. Ez meg valamilyen fánk volt egy nagyon finom afrikai fűszereléssel, és ránk nagyon odafigyeltek, mi mindig kaptunk vizet, mindig kaptunk élelmet, úgyhogy ránk tényleg odafigyeltek a helyiekhez képest. És egy pár képet mutatnék a közéletről, hogy hogyan élnek az emberek. Ugye gyakorlatilag mindenki mindenhová gyalog jár, akinek nincsen járműje, és a legtöbb embernek nincsen. Ha van jármű, akkor az elsődleges jármű az a motor, amire ahányan ráférnek, annyian mennek rajta. Mindent úgy hordanak, vagy pedig állatokkal. Ez a kedvenc telefonboltom volt a sarkon, Nájvásában. Inkább kiépítik ezeket a hidakat, és akkor árnyékolók. A motorosok meg külön találkozókat szerveztek, ugyanúgy, mint az útszélén alvó emberek, így néha-néha délután. Mindenki mindenfélét árult, amit talált, amit termesztett, amit ellopott, ami valahonnan van, csak azért, hogy valamilyen pénzt keressen. Itt szeretném megmutatni, bár nem látszik messziről, ez egy public toilet felirat. Oda sem szívesen mentem volna be.
Láthatjuk a szamarat, a szamaras kocsit, ez egy jellemző kép volt egyébként, ők építik magunknak ezeket a kocsikat, és vizet hordanak vele ezekben a tartályokban. A víz az nagyon nagy kincs, és nagyon ritkán tudnak hozzájutni. Vannak központi vízelosztó helyek, ahol fizetni kell a vízért, megtöltik ezeket a kannákat, amiket visznek a szamarak, vagy pedig kézzel hurcolható kannákat, és akkor úgy viszik és úgy osztják szét ezeket a vizeket. Ez egy kórházi egység, például Bennájvásában. Igen, itt is hordja éppen, viszi a vizet abban a kannában. Ott azt szerettem volna lefotózni. Itt pedig ez egy fémműves, kint dolgoztak az utak mellett, az asztalosok is, a lakatosok is, mindenki kint dolgozott az út mellett, és ott csináltak mindent. A járműveiket, akinek van, nagyon megbecsülik, olyanra festik, ami nekik a legjobban tetszik, ha ez Adidas, Adidas, hogyha mit tudom én, valamilyen énekes, akkor énekes van rajta, ő éppen fánkokat süt, ő azt árulja, ez pedig egy milk bar, ahová be lehet térni és inni egy kis finom tejet. Nyilván nem hőkezelik a tejet, ezt nem is kell, hogy mondjam. Az iskolások ugye egyenruhákat viselnek, ez nagy dolog, hogy kapnak ruhát, ezt már mondtam. A közlekedés az borzasztó, nem lehet sehová se elmenni, mindenki tolakszik, furkolódik, megy ahová tud, itt ő éppen főz az út mellett, és lehet ebédet venni. Akik viszont mondjuk növénytermesztésben dolgoznak, és mondjuk a virágnak, vagy néhány növénytermesztésnek itt van kultúrája, őket buszokkal viszik ki, és akkor kint dolgoznak egész nap, majd buszokkal is mennek haza. Ő itt árulja is a megtermesztett növényeket, vagy hát gyümölcsöket leginkább az utak szélén. Templom, ugye 80%-uk keresztény, de nem a szokásos templomban. Van egy vaskereszt építve, illetve van egy templomnak nevezett épület, ami föl van szentelve. Ez is egy ilyen óvoda az út mellett, illetve hát Nairobiban már egyre rosszabb a helyzet, ott sokkal zsúfoltabbak az emberek, vagy zsúfoltabban vannak az emberek, az 5 millió ember el kell, hogy férjen valahol, sokkal nagyobb a szemét, és mindenki össze-vissza van. Ugye ott legelnek, vagy hát próbálnak legelni, vagy enni valamit ezek az állatok is. Itt is egy hotel van egyébként. Úgyhogy bátran el lehet menni, nyaralni oda. Itt van egy kisfiú, aki táncol éppen a saját kis üzletük előtt. Ez egy kislány, aki a hentesbolt előtt volt, és ott láttam. Ugye egy kóbor kutya, ha van kutya, akkor az általában kóbor, ritka, hogy valakinek van kutyája, mert ugye eleszi az élelmet, de itt legalább mondjuk ázsiai országokhoz képest nem eszik meg elsősorban a kutyát. Ez egy központi vízelosztóhely, ide hozzák kamionnal ezt a ballont, itt ül benne egy általában hölgy, és ő osztja a vizet pénzért. Itt van egy 3-as fogat, szamárfogat, megtöltött vizes ballonokkal, és ő is itt éppen csapolja a vizet belőle valakinek. És hát egy kicsit fogok beszélni a vasútról, mert hát hozzám az is közel áll, aki tudja, az tudja, aki nem, az nem. Mozdonyvezető is vagyok másodállásban, és Kenya vasútvonala nem túl bőséges, mi keskeny nyomközűnek neveznénk, mert hogy 1000 mm a legtöbb nyomtávolsága, 1435 a normál, ami itthon is fut leginkább. Elsősorban angol és csak dízel gépekkel dolgoznak, nincsen villamosítva semmi se. Ugye Angliából érkeztek még régen a gőzmozdonyok, majd utána a dízelek első része is, viszont most már Kínával dolgoznak együtt, úgyhogy az új szerelvények már kínaiak, és ez pedig a Nairobi Nemzeti Parkból egy látkép, ezt volt is szerencsénk megnézni. 2016-17-ben a kenyai kormány úgy döntött, hogy milyen buta dolog, hogy a vasút keresztül megy a Nemzeti Parkon, és elüt egy csomó állatot. Ezért megkérte a kínaiakat, hogy segítsen, építettek egy ilyen hidat, ami ezeken a lábakon áll, hogy az állatok tudjanak alatta mozogni, vándorolni, úgyhogy a vasút most már úgy szeli keresztbe a Nemzeti Parkot, Mombasa felé, hogy nem befolyásolja az állatoknak a mozgását, és így nyilván nincsenek balesetek sem. Itt fotóztam néhány vasúti átjárót, hát igen, olyan amilyen. Eljutottam a Nairobi Vasúti Múzeumba, óva intettek a pályaudvartól,
Pedig én nekem az volt a vágyam, hogy fú, úgy elképzeltem, mint Indiában, hogy így lógnak az emberek a vonaton, és akkor úgy lehet utazni. De mondták, hogy ne menj oda. De én akartam menni, ne menj oda. És ezt hát 3-szor elmondták, egyre nyomatékosabban, aztán hát jó, nem megyek oda. De nem is én kérdeztem meg, hanem a finn kolléganő megkérdezte, hogy de amúgy miért ne? Nem kellett volna megkérdezni. Tényleg már a pályaudvar közelében tornyosultak össze az emberek, mindenki, aki lopott, csalt, hazudott, az gyakorlatilag ott volt, úgyhogy igazuk volt valószínűleg, nem kellett oda menni. De elmentem cserébe a Nairobi Vasúti Múzeumba, ami nekem ugyanazt az élményt megadta, mint hogy eljutottam volna egy kenyai pályaudvarra. Itt láthatjuk azt a projektet, amikor megépítették a kínaiak a vasútvonalat. Itt látjuk, hogy nem egy veszélytelen foglalkozás ott vasutasnak lenni az itthonihoz képest. Ugye az első gőzmozdonyok, amik még Angliából érkeztek, és a Masai Marán vagy a többi nemzeti parkon keresztül vonultak, néhány dízelgép, és ezek már saját felvételek a Nairobi Nemzeti Parkból, ahol láthattam valóban a megépített hidat, illetve napi 2-szer jár vonat oda-vissza, Mombasa felé. Egyet sikerült elkapni a Nemzeti Parkból, ott megy a gyors vonat végig, a Nairobi Nemzeti Park melletti tó, melletti hídon. És akkor a Longonot vulkántúra, számomra ez volt a legintenzívebb és legizgalmasabb túra. Volt egy olyan napunk, amikor csak 10-kor kezdtünk. Ez már jó volt, igen ám, de a szomszédomban lakott az ausztrál kolléganő, aki szintén Alexandra volt, és bekopogott, hogy te szeretsz túrázni? Hát igen. Hát akkor menjünk el túrázni, mit szólsz? Csak 10-kor kezdünk. Hát igazából egy kicsit hezitáltam, de nem olyan sokat, aztán hát jó, menjünk el, hát most vagyunk itt Kenyában, menjünk el túrázni. Ő kinézte a Longonot vulkánt. Eszembe jutott, hogy azt mi már láttuk, ugye messziről, amikor megálltunk ott a busszal még Naivasha felé. Tök jó, elindulunk 5-kor, 45 perc oda az út, 6-ra odaérünk, nyit a park, tűz fel a vulkánra, 6,5 kilométer, tűz le a vulkánról, 10-re benn vagyunk. Jó terv. Elindultunk, még sötét volt, nyilván, és nem jelentkeztünk be. Hát nem tudtuk, hogy mi az ottani rendszer, szereztünk egy sofőrt valamilyen ismerősön keresztül, mert hát nyilván ez azért bizalmi alapon működik, hogy minket Kenyában úgy elvisznek valahová, fehér nőként. És Alexnek hívták, Alex meg is várt minket, pontosan hajnali 5-re ott volt, elhozott minket ide, ahol állt egy ranger hölgy, egy ilyen nagyobb darab, hogy hát itt aztán be nem mentek. Kérdeztük, hogy hát miért? Hát mert 1, mi nem szóltunk előre, 2, a park tele van veszélyes állatokkal, és nem tud 3 mellénk rangert biztosítani, mivel nem szóltunk előre, és ugye hát mivel vannak veszélyes állatok, így hát nem mehetünk föl ebben a sötétben, abba a még sötétebb vulkánba. Hát ez egyébként egy kicsit logikusnak hangzott. De aztán ott hezitáltunk, hát nem kell nekünk ranger. Hát menjünk fel arra a vulkánra. Mindjárt kell a nap, 6:30-kor kell a nap, 6:10-kor mondjuk innen elindulunk. Azt mondjuk, hogy nem kell ranger. Hát ez a hegy tök közel van. Elérünk oda. Ott már nincsenek fönn állatok, csak itt lent mozognak a veszélyesebb állatok. Szépen eljutunk oda, és onnan már fel tudunk menni a vulkánra. Hip-hop. Jó terv. És akkor elindultunk, és mondta a ranger, már így legyintett inkább, hogy jó, hát akkor menjetek. De itt is volt egy ilyen füzet, mint anno a Himalájában a Nemzeti Park bejáratánál, hogy ugye a halálozási arányt azt vissza tudják követni. Úgyhogy alá kellett írnunk, hogy mi mikor léptünk be a Nemzeti Parknak a területére, és ekkor még lámpával, mert annyi eszünk nyilván volt, hogy viszünk lámpát. Gyorsan mentünk, néztük a bokrokat, szerencsére csak zebrával találkoztunk, ő is éppen eléggé fel volt háborodva, hogy ti aztán mi a retket kerestek itt ilyenkor, ahol a madár se jár rajtunk kívül. És aztán hát tényleg egyébként 15 perc alatt elértük a hegylápát, úgyhogy tényleg gyorsak voltunk. És ott valóban kevesebben voltak az állatok. Ez egy olyan plakát, ahol látjuk azt, hogy a kenyai
vadvédelmi társaságok hogyan próbálják demonstrálni azt, hogy hogyan dolgoznak az állatok védelméért. És hát igazából miénk volt a hegy. A park egyébként 6-kor nyitott, úgyhogy 6-tól hivatalosan is be lehetett jönni, viszont nyilván az épeszű turista már 8 körül érkezett meg a hegyre, úgyhogy a napkelte a Longonot vulkánon csak a miénk volt. Szépen látszódott a hegyen, ahogy még annó valószínűleg a láva hömpölygött lefelé, és szépen, ahogy megszilárdult, körbe voltak hasadékok, völgyek. Itt mutatom azt, hogy 30 perccel később itt volt a bejárat, és mi már itt vagyunk fenn, úgyhogy nagyon gyorsan mentünk. A kolléganő gyorsabb volt egy kicsit, úgyhogy aztán úgy gondolta, hogy hát akkor megy előre, miért is ne. Jó volt, mert poros volt az út, úgyhogy láttam nagyon sokáig a nyomait, aztán egyszer csak láttam más nyomokat is. Aztán egyszer csak megláttam a más nyomokat az ő lábnyomában. Ez is hiéna volt, és hát rájöttem, ahogy így számolgattam, hogy mégiscsak hogy lehet, hogy ez minimum 3 hiéna, aki követi a kolléganőt. Úgyhogy onnantól jobban figyeltem, hogy milyen hangok jönnek visszafelé, sikítás, vagy futás, vagy valami ilyesmi. Egyet mondtak nekünk, mikor bementünk, mert hogy többféle útvonal volt a vulkánra fel, menjetek mindig balra. Hát ez végül is egy tartató történet volt, és valóban láttam a kolléganőt, hogy ahogy volt útelágazás, mindig ő is balra ment, és azon föl lehet jutni a vulkánra. Nyilván itt nincsenek ilyen, hogy turistajelzés, vagy táblák, vagy ilyen hülyeségek, hát akkor mentünk mindig balra. Ugye ezek a hasadékok nagyon mélyek voltak végig, nagyon sok madár fészket is lehetett látni. Végignéztem ugye nyilván fönt a napfelkeltét. Ez azt hiszem egy videó lesz. Igen. Itt az is hallatszik, hogy a völgyben egy dízelmozdony megy végig egy tehervonattal, ha valaki jobban fülel, az állatokon túl. Halljátok a dübörgést? Olyan szép. Meg már a felkelt nap. Hát találtam egyéb nyomokat is a hiénákból. Ez egy valamilyen kérődzőnek a szőre volt, és akkor sikerült felérni a vulkánnak a tetejére. Ugye itt található a kráter, már igazából ezek még működő vulkánként vannak elkönyvelve, de be van nőve teljesen növényzettel. A vulkán szélén körbe lehet menni egy ösvényen, gyönyörű volt az egész. Nyilván itt nincs ilyen hülyeség, hogy korlát, ami elrontsa a látképet, úgyhogy csináltam egy panorámaképet is az egészről. Fantasztikusan szép volt. Ez egy további 7 kilométeres szakasz volt itt körbe, innentől már azért érezzük, hogy kicsit limitálva volt az időnk, és itt volt a vulkánnak a legmagasabb pontja fönt. Aztán én itt megálltam egy pillanatra, és csatlakozott hozzám egy fekete szövőmadár, akivel megosztottam még a repülőről mentett muffinomat, mert így a reggeliről azért lemaradtam eléggé. Úgyhogy megkínáltam őt a kis muffinommal, ő ezt meg is hálálta nekem, itt van a táblája a vulkánnak, 2560 méter magas volt. És ez is egy videó, itt a háladalát zengi nekem, hogy adtam neki reggelit. Majd ezt elmondta, és szépen beereszkedett a vulkánnak a kráterébe. Úgyhogy eddig tartott a csodálatos kapcsolatunk. Aztán elindultam nyilván a vulkán köré, megnézni a krátert. Ott, bocsánat, az előző képen mutattam valahová. Volt egy olyan hely, ahol kapversassal is találkoztam, ugyanis itt lakott, azt a helyiek is nagyon ritkán látják ezt a ragadozómadarat. Ő volt az ausztrál kolléganő, akivel teljesítettük ezt a csodálatos túrát. Itt pedig, hát sajnos ez is elmosódik, de zebrák, tomzongazellák és jávorantilopok legelnek, és itt van a füzet, amiben aláírtuk, hogy visszaértünk. Úgyhogy ezt is sikeresen megjártuk.
Mutatok néhány képet Nairobiról, hiszen 2 éjszaka is volt, meg ugye az elején még a táboros, hogy 3, amit ott töltöttünk. Nagyon érdekes város, ugye az elnök képe, ami mindenhol kint van, ez egy vicces Barack Obama idézet mellette. A busz, ami valakinek a sajátja, ezért kellőképpen ki van pingálva. Itt konkrétan azt is mondta a sofőr, aki fölvitt minket Nairobiba, hogy inkább húzz föl az ablakot, mert itt be fognak nyúlni. És hogy ne menj ki az utcára. Itt tényleg ne menj ki az utcára, ez volt a szállás, ugye a szúnyogháló, a szúnyogok miatt van a malária veszély miatt, és hogy mennyire kettős ez, ugye, hát ez a főváros, ez egy olyan főváros, amihez mi hozzá vagyunk szokva. Ez egy teljesen európai berendezésű irodaház volt, és itt mellette, ez pedig egy ilyen földes, murvás parkoló mellette ugyanazok a bódék, amit láttunk kint Naivasha mellett. Azaz összeszakadt, nejlonból összetákolt, ahol a kinti ember árulja a portékáit. És itt konkrétan a hotel alatt volt egy földút, ahol meg valaki tolta a talicskán a vizes kannákat. Szóval, hogy mennyire kettős az élet, azt itt nagyon meg lehetett nézni. Ez szintén Nairobi, ez a nyomor környék, ahogy a mi sofőrünk hívta, ez az utolsó ilyen környezet, ami gyakorlatilag egy bádogváros, egymásra épült bádogházak, és a legtöbben itt laknak Nairobiban, ugyanis a vállalkozók költöznek be arra a területre, ahol nekünk a szállásunk volt. Itt pedig a Magyar Máltai Szeretetszolgálatnak van az emblémája a városnak a szélén. Ezt is nagyon hirtelen sikerült csak elkapni. És hát elérkeztünk arra a pontra, amikor végre eljuthattam az Amboseli Nemzeti Parkba, és láthattam álmaim látképét. Szintén hajnalban kellett indulni, hiszen Naivasától nagyon messze volt, és még éjszaka vissza is kellett jutni oda ugye a program miatt. Itt már látszódik a Kilimanjaro. Szerencsére tiszta időnk volt, úgyhogy láthattuk is végig a hegyet. Itt látható egy maszáj férfi, ahogy vonul. Valószínűleg a közössége felé, mert ott is nagyon sokan éltek, ez már közel volt a tanzániai határhoz, ugye nyilván ezt a Kilimanjaro is már elárulja. Zebrák, ahogy legelnek csikókkal a Kilimanjaro előtt, fantasztikusan szép volt, és azt mondják a kenyaiak, hogy a Kilimanjaro innen is látszódik a legszebben. És hát jöttek, amiért én is jöttem, az afrikai elefántok. Ugye ez egy egyedül kószáló bika volt, illetve egy család, aki jött velünk szembe. Pontosan tudták a helyi emberek, hogy mikor vonulnak ezek az elefántok inni, és nekünk azért kellett hajnalban elindulni, hogy mire az elefántok inni mennek, addigra mi odaérjünk a Nemzeti Parkba. És hát itt van az, amiért én oda mentem, és amit szerettem volna látni, ahogy vonul az elefánt a szavannán, és ott van mögötte a csodaszép Kilimanjaro. Hát ezt itt megkönnyeztem. Itt egy órát eltöltöttünk lazán ezen a helyen. Jött egy másik család, egy másik csorda, akik mentek inni. Az út túloldalán volt a tó, ahová mentek ezek az állatok inni. Látjuk azt, hogy úgy állnak be körbe, hogy védjék az egész családot. Nyilván a borjakat még jobban védik. Ebben a csapatban volt egy nyakörves elefánt, akit valószínűleg figyeltek, hogy hogyan mozognak. És hát látjuk a madarakat, akik gyakorlatilag azt a közösségben élnek ezekkel az állatokkal, ugye ez egy biológiai kifejezés, és ők eszik róluk a parazitákat, és vonulnak végig az elefántokkal. És számomra a legkedvesebb felvételt fogjuk most látni. Talán egy kicsit még most se hiszem el, hogy ezt tényleg láttam. Egyszerűen annyira fantasztikus. Érdekes módon a szavannán mindenhol kis forgószelek voltak körbe-körbe, és már messziről látszódott, hogy hol voltak ezek a forgószelek. Itt pont egyet elkaptunk, amint kialakult, és ezen a zebracsordán keresztül ment. Hát persze az állatokat nem nagyon érdekli ez a történet. Ők legelnek ugyanúgy tovább. Nagyon sok vemhes zebrát láttunk ezekben a csapatokban. Egyszer csak jött velünk szembe egy elefántbikácska. Kérdeztem a sofőrt, hogy és meddig várunk itt? Úgy mégiscsak.
Mi ugye nem ehhez vagyunk szokva, nekik meg ez teljesen természetes volt. Majd meglátjuk, hogy merre megy. És hát bár ez távcsővel készült, de nem volt azért annyira messze az elefántbika. Nyilván bennünk sokkal nagyobb félelem volt, mint azokban az emberekben, akik valóban ott élnek ezek között az állatok között. És ez már a tó melletti rész, ahol látjuk, hogy vizes, minden, itt szépen legelnek az állatok, az egész napjukat azzal töltik, hogy táplálékot vesznek föl, fürdenek benne, vonulnak egyik helyről a másikra. Ez egy másik csoda kép volt, ez is egy videó, ahogy egy tehén a borjával megy át előttünk. Megvárja, míg neki megy, és aztán mennek tovább. Nem néz hátra, az túl sok energia. Neki megy, és akkor mehetnek tovább. Tiszteletben tartja az állat az embert, és az ember is az állatot. Úgyhogy ez volt a pláne fantasztikus. Utána ez a páros ez elvonult az autónk mellett. Hát mi itt állunk az úton az autóval, és ők ott jönnek el mellettünk. Elképesztő érzés volt ez az egész. És aztán egy random folyásnál meg szépen vették az irányt a Kilimanjaro felé, és akkor bementek a vízbe. Itt láthatunk egy tehenet, aki szoptatja a borját, ez egy másik tehén volt. Itt egy bikát, ahogy próbál udvarolni egy tehénnek, majd megfürdik a bika, ugye ők így tisztítják magukat meg a parazitáktól, így menték meg magukat, hogy sárba, illetve porba fekszenek bele, vagy a hátukra dobálják éppenséggel a sarat, homokot, szénát, füvet, bármit. Ám láttunk itt a savannán mást is, nyilván elvitte a sót az elefánt, de láttunk vízilovakat, láttunk koronás darvakat, struccokat szabadon mászkálni. Ez egy gnú, ahogy ment a tóra inni, vagy egy gémet, ahogy éppen eszi a halat, mint egy természetfilmben. Erről videót is készítettem, csak azt már nem raktam bele, ahogy próbálja megenni. És mindeközben a kollégák is mentek máshová, ugye én az Amboseli Nemzeti Parkot szerettem volna megnézni, ők is mentek máshová. Ez a Masai Marán készült, egy oroszlánhímről, ez a Lake Nakurunál, a Nakuru-tónál készült, egy egyiptomi lúd és víziló család, egy kis vízilóval. Ez egy Fish Eagle, nem tudom a magyar nevét, hogy pontosan hogy is hívják, zsiráf borjúval. És ami a legfontosabb program volt egy másik csapatnak, az az Ol Pejeta, ahol az utolsó északi szélesszájú orrszarvúak élnek. Ugye ez a faj már annyira a kihalás szélén van, hogy gyakorlatilag 2 egyet található a Földön, itt Kenyában és itt az Ol Pejetában. A rangerök vigyázzák éjjel-nappal 0-24 órában ezeket az állatokat, és a programunk végén érkeztek Németországból kollégák, akik most a mesterséges megtermékenyítésen dolgoznak, hogy ezekből az állatokból, ugye a bika pár évvel ezelőtt hullott el, ezek már mindketten tehenek, kinyernek embriókat, és még a bikának a sejtjeiből próbálják megtermékenyíteni, és beültetik olyan déli, vagy normál szélesszájú orrszarvúakba, akik kihordják ezeket a magzatokat, és talán fent tudják tartani még egy kicsit a fajt. Úgyhogy ez egy nagyon komoly program szintén. És akkor utolsó napon pedig a Nairobi Nemzeti Parkba mentünk el, ahol számomra a fő állatfaj, amit szerettem volna látni, az a szélesszájú orrszarvú volt. Jobb oldalon egy impala csorda látható, nagyon sok marabuval találkoztunk. Ez egy vigyázz marabu tábla, amin éppen áll. Nagyon vicces volt. Hát ők ilyen a maguk nemében szép madarak. Itt szintén egy olyan életközösséget látunk, az impala, az Ingrid Birddel, ahogy szintén a parazitákat szedi, hát gyönyörű szép bőrt csinál, nekik fényesek mindegyik állat, ők is együtt élnek. Ez pedig egy hartebeest, ennek sem tudom, ez a gnúhoz hasonló családba tartozik, nem tudom sajnos a magyar nevét ennek a fajnak se, de nagyon ritkának számít, hogy egyáltalán látják ezt az állatot ott kinn a szavannán. És akkor a szélesszájú orrszarvú, akit szintén egy tehenet láttunk a borjával, majd csatlakozott hozzájuk szintén egy másik borjú, ami érdekes volt mindenféle szempontból, de ők sem nem is féltek, nem is aggódtak miattunk, nyugodtan mindenki
eltöltötte az életét. Maszáj zsiráfok szintén a szavannán, ez már ugye a Nairobi Nemzeti Parkban van. A Nairobi Nemzeti Park arról híres, hogy közvetlenül a város mellett található, úgyhogy nagyon sok olyan kép van, hogy a háttérben már azok a felhőkarcolók láthatóak, amit mutattam a Nairobi képen, és közben meg ott van a szavannán a zsiráf vagy a zebra. Egy másik orrszarvú csapat, zebrák, szintén már szinte unalmasak, ugye? Struccok, ahogy vonulnak, ők már sokkal többen voltak. És akkor eljutottunk a Nairobi Nemzeti Parkba egy tóhoz, ahol 1000 számra voltak a marabuk, illetve ebben vízilovak is éltek. És amint még eddig nem láttunk, azok a krokodilok voltak, csak hogy a víz se legyen biztonságos. És ami még pláne nagyon érdekes volt, az ez a látvány, szintén, mint hogyha egy filmből lett volna kivéve, ott egy krokodil éppen egy zebra csikót eszik. Ugye jöttek ide a zebrák inni, berántotta a vízbe, és akkor ott teszi meg. Elképesztő volt ezt látni. És itt a Nairobi Nemzeti Parkban láttunk mi is oroszlánt, ugye ez egy oroszlán hím, gyakorlatilag karnyújtásnyira volt tőlem, mint innen az első sor. Nem támadnak ezek a ragadozók, mert itt van mit enni, nem érdekel, hogy emberre támadjon, csak hogyha az ember is úgy lép föl, ez pedig egy éhes és lesományodott nőstény volt, aki próbál még vadászni a szavannán. És hát a tudományos munka vége az Naivasában fejeződött be, ott mindenki előadta a saját kutató munkájának az eredményét, amit meghallgatott az ottani vezetőség, illetve mindenki, aki részt vett ebben a programban. Ez pedig a búcsú vacsora előtti kép, és hát nem fejeződhet be egy jó kenyai kávé nélkül az egész történet, ami nyilván egy maszáj kávézóból van, egy cicával, ami az első cica volt, amit láttam ott Kenyában, és hát aztán búcsúznom kellett Kenyától, a Kwaheri azt jelenti, hogy viszlát Kenya, és a repülőről még ismét volt szerencsém látni a Kilimanjárónak a tetejét. És hát azzal zárnám az előadást, hogy Hakuna Matata, mert hogy ez is innen jön, és azt jelenti, hogy nem lesz semmi baj. Köszönöm szépen! Csak alig tartott tovább, mint 2,5 óra.